Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, bemutatkozom újra, én Mester Tomi vagyok, és a mai webináriumunknak a címe Hogyan legyél Data Scientist 2025-ben, teljes útmutató lebontva lépésről lépésre. Ugye a cím így adja magát, akivel még nem találkoztam, bár ugye többnyire a hírlevelemről érkeztetek ide, vagy akár a Junior Data Scientist Akadémia felületéről, tehát nagyjából azért már találkozhattatok a nevemmel, meg hogy mit csinálok. Azért röviden bemutatkozom, én 2012 óta foglalkozom Data Science-szel, és hát végigjártam igazából az egész ranglétrát, kezdtem teljesen a fizetetlen gyakornoki pozícióban egy tech cégnél, aztán utána előléptettek junior, medior, senior, közben voltam szabadúszó, jelenleg pedig elsősorban itt a Data 36-tal az oktatásra fókuszálok, de hát van egy-kettő ilyen konzultálós, megvalósítós projektem, side projektem, úgyhogy sok mindent látok, de ami a mai előadásban talán érdekesebb lehet, hogy én 2012 óta ugye többször is interjúztam cégekhez, többször interjúztattam cégekhez data scientisteket, és a kurzusaimban nagyon sok embernek láttam a fejlődési útját, úgyhogy egy elég éles képen van arról, hogy mi kell ehhez a szakmához, hogy az ember el tudja kezdeni, és ezt szeretném megmutatni nektek ebben a mai anyagban. Még egyszer, van egy kérdés-válasz felületünk, itt most jelenleg egy ilyen poll fut, ezeknek az eredményeit majd elolvasom, viszont most leállítom a pollt, és akkor aki most felmegy erre a felületre, meg később is az egész előadás során, data36.com/webinár, vagy webinárium, azzal is működik a link, az a kérdés-válasz felületünket találja. Ugye, aki a JDS Akadémia listáról küldött be kérdést, annak egy másik formon érkeztek be a kérdései, és azokra fogok először válaszolni, tehát ott egy kicsit kedvezek azoknak, akik már erre a képzésre feliratkoztak, de minden kérdésre fogok válaszolni, tehát nyugodtan kérdezzetek ezen a felületen, amit itt bedobtam. Sőt, itt meg tudjátok ápfótolni és egymás kérdéseit, tehát a legfontosabb kérdéseket, vagy az általatok legfontosabbnak tartott kérdéseket fogom megválaszolni először. Vágjunk bele! Mai menetrend az úgy néz ki, hogy 5 témát fogunk érinteni. Mit kell megtanulnod és miért? Tehát azzal fogjuk kezdeni, hogy mi kell ahhoz, hogy az ember tudja ezt a szakmát művelni, milyen hard skillek, milyen soft skillek, és hát ugye azt is, hogy miért ezek kellenek. Mutatok utána egy egyéves akciótervet, ami azt fogja megmutatni, hogy onnantól, hogy az emberben kialakult a vágy, vagy hát a nulladik lépésnél tart még, hogy data scientist legyen, odáig, hogy megkapja az első pozícióját, mi az ideális út, aztán majd fogok erről beszélni, hogy ez min múlik, hogy ezt az egyéves akciótervet ezt tudja az ember tartani, vagy nem. Tehát nyilván ez csak egy nagy átlag, de erre majd visszatérek részletesen. Utána egy másik nagy témánk lesz, hogy honnan érdemes és hogyan érdemes tanulni. Azt gondolom, hogy ez is nagyon fontos, hiszen rengeteg anyag érhető el, különböző minőségben a data science-ről, úgyhogy ezt is meg fogom mutatni. Hogyan szerezd meg az első data scientist állásodat, vagy data scientist pozíciódat. Ez is egy nagyobb topikunk lesz, mutatok egy-két alapvetést, hogy mivel érdemes foglalkozni, vagy hogy érdemes kutatni egyáltalán, hogy milyen állások vannak, milyen fizetések, felmérni, hogy milyen skillek vannak keresettek az álláspiacon, és néhány stratégiát is mutatok arra, hogy mi az, amit konkrétan látok működni kurzus résztvevőimnél, amivel ők megszerezték az első állásukat. Illetve egy bónusz téma, azért ezt az előadást már tartottam párszor, de most kiegészítettem egy 5. témával, hogy mi a helyzet az álláspiacon 2024-ben, és mit várunk 2025-ben, mert azért nem átlagos évek vannak mögöttünk, és hát igen, azért az indikálja, hogy valószínűleg azért nem átlagos évek lesznek előttünk sem. Erről szeretnék részletesebben beszélni, hogy nyilván ezek predikciók, de szerintem azért elég jól felmérhető most már, hogy mi a helyzet az álláspiacon, meg hogy mit várhatunk 2025-re. Tehát erről is fogok beszélni. Mindenek előtt
egy gyors önpromó, ugye többen már az akadémia listájáról jöttetek ide ebbe a streambe, aki esetleg fogalma sincs, hogy miről van szó, bár ennek kicsi az esélye, annak mondom, hogy ez a Junior Data Scientist Akadémia, ez egy 3 hónapos nulláról junior szintig eljuttató képzésem, SQL tanulunk, Python-t tanulunk, gyakorlatias feladatokon keresztül, illetve egy nagy 6 hetes esettanulmányon keresztül is, tehát 3 hónapon keresztül tart egyébként az egész kurzus, és tényleg a teljesen nulla szintről a junior tudás szintig juttat el. Következő 2025 februárjában indul, nagyon sokat nem akarok most róla beszélni, mert hogy egyébként mindent itt a landing oldalon megtaláltok, data36.com/akadémia, vagy itt feldobtam egy QR kódot, tehát aki nem ismeri, az menjen rá erre a QR kódra, vagy a linkre, és akkor megtalálja a képzésnek az infóját. Ugye jövő februárban indul, most már elstartoltak a felvételik rá, és érkeznek be a megoldások. De még egyébként bőven van ideje annak, aki szeretne részt venni ebben a kurzusban. Na nézzük az első témánkat, mit kell megtanulnod, és miért. Hát nagyon sokat nem változott amúgy a data science az elmúlt 10 évben az alapvetéseit tekintve, még mindig 3 alaplába van, a matematika, a kódolás és az üzleti tudás. Szeretem mindig a kódolással kezdeni ezt az egész témát, meg szerintem a tanulást is érdemes egyébként alapvetően a kódolás részével kezdeni, mert hogy igazából a kódolás akármennyire is nehéznek tűnik, valójában olyan értelemben az a legegyszerűbb, hogy azt csak meg kell tanulni. Tehát, hogy a kódolás az, azt szoktam mondani, hogy olyan, mint egy kőművesnek a kalapács, vagy mint a zenésznek a hangszer. Ahhoz, hogy hozzá tudjunk szagolni a data science-hez, meg kell tanulni kódolni, hogy hozzá tudjunk férni a datasetjeinkhez, és akkor utána már lesz értelme a mateknak, meg az üzleti tudásnak, de amíg nem tudunk kódolni, addig nagyon nem férünk hozzá az adatainkhoz. Legalábbis nem olyan elemi szinten, mint ahogy szeretnénk. Data Science-ben 2 hangsúlyos nyelv van, az egyik az SQL, ez egy egyszerűbb nyelv, én a Data Science Excel-ének szoktam nevezni. Azért összetettem, mint az Excel, meg itt alapvetően kódokat írunk, tehát nem egy ilyen point and click cellás eszköz, mint az Excel, de alapvetően itt is kétdimenziós táblákról van szó, jól belátható, feldolgozható, egyszerű lekéréseket szoktunk általában SQL-lel írni, ami az Excelhez képest például nagyon nagy előnye, hogy iszonyatosan erős, meg igazából inkább úgy mondom, hogy nem erős, hanem hogy jól van kitalálva a logikája, és ezért ilyen több milliós táblákat is könnyedén tudunk vele jobbról balra mozgatni, meg ugye mivel kód alapon működik, ezért nagyon könnyű benne automatizálni dolgokat. De szerintem relatív könnyű is megtanulni, én 1-2 hét alatt igazából el lehet sajátítani az alapokat. Nyilván utána kell gyakorolni, de hogy olyan nagyon nagy mélysége nincs az SQL-nek, egy nagyon jól belátható eszköztárral dolgozunk data science-ben. Python az egy kicsit bonyolultabb nyelv, szerintem még a kódolós dolgok közül az egyik legkönnyebben tanulható, de határozottan összetettem, mint a Python, komplexebb feladatok elvégzésére is javasoljuk, tehát itt már nem csak adatokat mozgatunk, meg táblákat csatolunk, meg egyszerű elemzéseket csinálunk, hanem a Pythonnál vannak ezek a híres neves machine learning algoritmusok, tehát kicsit tudományosabb feladatokat is lehet csinálni Pythonnal. Pythonról azt kell tudni, hogy nagyon-nagyon sok modulja van. SQL és Python is amúgy ingyenes, ezt jó tudni, tehát nem kell a használatukért fizetni. Python open source, az SQL-nek is bizonyos fajtái, amit a kurzusban használunk, például az open source, de a Python is open source, aminek a másik előnye, hogy lehet hozzá egy csomó bővítményt szabadon írni, meg használni, és nagyon sokan írnak is, tehát a Python körül óriási community van, vannak különböző kifejezetten data science és machine learning és adatvizualizáció bővítményei. Ugye az AI is alapvetően most a 2022 óta tartó őrület, azért alapvetően azt tud hozzányúlni az AI-os eszközökhöz, meg az AI-ban készült akármilyen cuccokhoz, aki tud Pythonozni, mert ott is a Python köré szerveződött azért javarészt az AI. Nem kizárólagosan, de azért azt mondom, hogy aki, legalább menjünk vissza a data science-re, aki data science-el akar foglalkozni, annak SQL és Python-t kell tudnia.
Matek. Itt a matektól mindenki egy kicsit fél. Szóval a matematikától mindenki egy kicsit fél, de hogy egyébként ami a data science-hez kell, az alapvetően a matematikának az alkalmazott része, és én azt mondom, hogy kb. A tudásszint, amit el kell érni, az a gimnáziumnak az emelt matekja, vagy az egyetemnek az első éves matekja körülbelül, tehát nem ilyen iszonyat bonyolult dolgok, viszont azokat nagyon jól meg kell érni, érteni, meg használni is kell. Tehát azért nem kell mumusként tekinteni a matekra, de érteni kell meg. Valamennyire szeretni kell a matematikát azért ahhoz, hogy az ember a data science-szel boldoguljon. Itt mutatok egy konkrét példát, talán úgy egyszerűbb. A, Nézzünk egy korreláció elemzést. Ez most csak azért ezt hoztam elő, mert ez pont egy ilyen aktuális projekt, amin dolgoztunk páran. A, Van a Tesla részvény, meg ez a BYD részvény, ezeknek minden nap van egy árfolyam értékük, és azt vizsgáltuk, hogy ez a két árfolyam mennyire korrelál egymáshoz. Most itt mutattam 20 sort az adathalmazból, július 17-én ennyi volt a Tesla árfolyam, a BYD meg ennyi, és ez minden napra megvan, visszamenőleg nem tudom, mondjuk 5 évre, tehát azért egész sok adatpontunk van, és ahhoz kell a statisztika, de a szépsége az egyébként ennek az egész műfajnak, hogy a Python mindent megcsinál nekünk. Tehát tudunk csinálni egy ilyen úgynevezett scatter plotot róla, ez egy adatvizualizáció, minden nap igazából egy pont, és akkor az Y-tengelyen látjuk a Tesla részvényárait, a BYD részvényekét, meg az X-en, és akkor itt ezek, hogyha így nagyjából együtt mozognak, akkor itt nem össze-vissza vannak a pontok, hanem hogy kb. Tudunk rá tenni egy vonalat. Most ezt lehet arról beszélgetni, hogy lehet vagy nem, de azért valamennyire látjuk, hogy korrelál a kettő dolog, tehát összefüggnek, valamennyire együtt mozognak, nem is véletlen, hiszen egy iparágból vannak, de ami most nekünk fontos ebben a példában az az, hogy azért kell megérteni a statisztikát, mert ha ránézünk egy ilyen ábrára, akkor értenünk kell, hogy ez mit jelent. Tehát, hogy ez a ponthalmaz, hogy ilyen alakú, ez mit jelent. Mondom, Pythonban egy sor kigenerálni ezt, sőt, még tudunk egy korrelációs együtthatót is lekérni további egy sornyi kóddal, de azt is értenünk kell, hogy mit jelent az, hogy ez a korrelációs együttható 0,52, egyáltalán ezt a Pearson-féle korrelációs együtthatót kell használnunk, meg mit jelent az, hogy az ehhez tartozó P érték, az, hát most ez egy nullához közeli szám, ez 10 a mínusz 62-án, itt a vége, de mit jelent az, hogy ez a P érték nullához közeli érték? Tehát ezt, ha beírom Pythonba, ő kiszámol nekem mindent, nekem azt kell értenem, hogy mit jelentenek ezek a számok, és miért azt jelentik. Tehát ilyen szinten kell megérteni a statisztikát. Ez, tehát ez tényleg ez a gimi emelt matek, vagy az egyetem első évben voltak ilyesmi témák. Úgyhogy nem kell nagyon bonyolult dolgokra gondolni, és ilyenből van egyébként jó pár koncepció, amit érteni kell, de azért egy véges elemkészlet. Amúgy a témák, amikkel érdemes többet foglalkozni, az a leírós statisztika, ez egy elgépelés, tehát leírós statisztika, valószínűségszámítás, függvények, machine learning modellek egy idő után azok közül pár egyszerűbb, de a lényeg, hogy nem kell PhD, van egy-kettő kivétel szakma, ha valaki mondjuk a NASA-hoz megy data scientistnek, ott valószínűleg kell PhD, de a szakmák 99%-ánál nem kell PhD, tehát alap alkalmazott matematikai tudás kell. A harmadik lábunk az üzleti tudás, ami szerintem paradox módon az egyik legnehezebb dolog, és azért, mert hogy a kódolás meg a matek azok nagyjából ilyen hard skill-ek, tehát hogy tényleg olyan, hogy leülök, megtanulok kódolni. Nyilván kell gyakorolni, meg kell, hogy a kis ujjamban legyen, de kicsit olyan, mint az angol nyelv, hogy aki így rászánja magát, mindenki meg tudja tanulni, főleg aki használja is. A matek elég hasonló, kell hozzá egyfajta affinitás, de lényegében majdhogy nem azt mondanám, hogy van egy könyv, ami tökéletesen összefoglalja a data science-hez kellő, legalábbis a junior szinthez kellő matematikát, azt, ha végig üli az ember, elolvassa, megérti, akkor már érti a matek részét. Az üzleti tudás viszont azért nehéz, mert azt gyakorlatilag csak tapasztalattal, meg csak munkából lehet megszerezni. Nyilván, tehát, hogy vannak gyakorló feladatok, meg erről fogok beszélni, hogy lehet ezt az üzleti tudást mégiscsak behozni
anélkül, hogy az ember először egy munkát szerezne, de hogy alapvetően én mindig azt látom, és akkor most bocsánat, hogyha valaki a másik irányból jön, de hogy azt látom, hogy azok vannak előnyben, amikor data science akarja valaki egy karrier során átpozícionálni magát, data scientist akarja átpozícionálni magát, akik valamilyen ilyen üzleti területről jöttek. Tehát mondjuk egy üzleti elemzőnek megvan az üzleti tudása, megvan az elemzői tudása, tegyük fel, hogy csak Excelben dolgozott, gyorsan mellé tudja tanulni a kódolást vagy a matekot, vagy egy pénzügyi területről érkező ember valószínűleg nagyon jó megértése van az üzleti oldaláról a dolgoknak, ugyanígy, ha mondjuk valaki marketingből érkezik, nagyon jól érti a marketing domaint, mert azzal foglalkozott, mellé tanulja a kódolást és a matekot, és sokkal könnyebb elhelyezkednie, míg ha valaki kódolás oldalról jön, akkor az üzleti tudást megszerezni, az azért egyen nehezebb, hiszen ahhoz dolgozni kell, már pedig tehát munkát megszerezni anélkül, hogy az üzleti tudás meg lenne, kicsit ez a 22-es csapdája. De mindegy, fogok mutatni erre feloldást, ezt csak így ki akartam emelni, hogy talán az üzleti tudást a legnehezebb megtanulni, meg azért én igyekszem megint csak a képzéseimben, meg ilyen-olyan tananyagaimban ezt a részét is hozzáférhetővé tenni. De alapvetően tényleg itt a munka a nyerő. Egyéb készségek, amik kellenek, prezentációs készségek, tehát ezek a soft skill-ek kategória továbbra is, sokat kell előadni data scientistként, nem kell Tony Robbinsnak, vagy Steve Jobsnak, vagy ilyen sztárprezentálónak lenni, de hogy meg kell tudni mutatni érthetően azt, amit találtunk az adatainkban. Önmenedzselés, azért azt kell tudni, hogy ez egy elég önjáró szakma, főleg ha az ember egyedül adatos a csapatában, akkor sokszor azért magára van utalva, tudni kell önmagunkat menedzselni, meg hát az amúgy karrier szempontból is azért jó, hogyha az ember tudja egy kicsit önmagát menedzselni. Itt gondolok projektmenedzsmentre, időmenedzsmentre, minden egyébre. Illetve a harmadik, ez a people skills, nem tudtam, hogy kell magyarra fordítani, az, hogy emberekkel tudjunk normálisan viselkedni. Ugye csapatban fogunk dolgozni data scientistként, sokszor nem adatos emberekkel, és hát muszáj az, hogy tudjunk velük értelmesen nem csak kommunikálni, hanem tárgyalni, meggyőzni őket, vigyázni arra, hogy ne sértsük meg őket, az adatainkat. Ez is egy kategória, ami előfordulhat, úgyhogy kell valamennyi emberi készség is. Úgyhogy elég komplex szakma. Na, erre majd meg visszatérek a Q&A-ben, hogyha lesz ehhez kapcsolódóan kérdés. Most inkább menjünk tovább az egyéves akcióterv lépésről lépésre részre. Te itt tanuld meg a data science-et. Ezt hogy miért egyéves, mennyi idő átpozicionálódni, nagy átlag kb. Egy év, ezt nem egy ilyen ígéretnek szánom, és ezt szeretném is kiemelni, mert egyrészt nagyon sok mindentől függ, másrészt ezt alapvetően az alapján mondom, amit eddig a múltban láttam a kurzus résztvevőimnél. De hogy hát a data science-ben is alapvetően a predikciókat, a jövőbeli predikciókat a múltból csináljuk. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon ideális és tartható út. A nagy átlag kb. Egy év, amit látok. Nyilván vannak, akik szerencsések, és mondjuk rögtön akár a 3 hónapos képzésem után is egyből így találnak egy pozit, azért ez a ritkább eset, meg vannak, akiknek tovább tart mondjuk az álláskeresés, és kitolódik másfél évre akár. De hogy a nagy átlag egy év, és ezt mindjárt el is mondom, hogy néz ki ez az egy év, annyit még előtte elmondok, hogy ezt nagyban meghatározza, hogy hol tartasz most. Tehát, amit mondtam, ha mondjuk valaki üzleti elemző, akkor nagyobb eséllyel fog tudni gyorsabban átpozícionálódni data scientist-é. Szóval, hogy mennyire vagy elkötelezett, nyilván itt az embernek a saját motivációja, meg hogy mennyit tanul, mennyire gyorsan halad, mennyire halogatja a dolgokat, ez nagyon sokat beleszámít. Milyen ügyesen tanulsz, ez is egy hasonló kategória. Amúgy ez talán kicsit túlzás is, hogy azt írtam, hogy ügyesen tanulsz, tehát egyszerűen mindenkinek vannak olyan témák, amik akár különböző kódnyelvek között is, hogy mindig azt látom, hogy van, akinek az SQL jobban megy, valaki meg utálja. Van, akinek a Python jobban megy, van, akinek kevésbé, mondjuk a Python senki sem szokta utálni,
meg még egyéb dolgokat is mondhatnék, de hogy van egy ilyen személyes faktor is benne. De mutatom a tervet, akkor ez az a bizonyos ideális útvonal. Én 10 óra per héttel számolok. Nyilván, aki ennél gyorsabban akar menni, az tanulhat 20 órát, meg 40 órát is hetente, de nem feltétlenül lesz attól, tehát hogy attól, hogy kétszer olyan annyi időt tesz rá az ember, nem biztos, hogy kétszer olyan gyorsan fog haladni, hiszen ülepetni is kell azért a dolgoknak. De ez a 10 óra per hét, ez szerintem ez így egy reális terv lehet akár teljes állás mellett, vagy nem tudom, a kurzusban most tavaly egészen sokan voltak kisgyerekes anyukák, tehát gyesen is úgy láttam, hogy itt amikor alszik a gyerek, akkor így belefért ez a 10 óra a hetükbe. Azért is tehát ugye én ezt így egy nagyon reális, rászánható időnek tartom. Nyilván élethelyzet függő azért. De mutatom, ezzel a 10 óra per héttel számolva, 1-2 hónap, az első 1-2 hónap az arról fog szólni, hogy tanuld meg az elméleti alapokat, tehát igazából itt nulláról a Python-t, nulláról az SQL-t, én szoktam nulláról a Bash nevű nyelvet is tanítani, most abban mindegy, nem megyek bele, hogy ez micsoda, ja igen, azt mondtam, nem megyek bele, hogy micsoda, mindegy, ez egy harmadik nyelv, egy apróság még a Python és az SQL mellé, nulláról a data science fogalmak, nulláról a statisztika, nulláról a machine learning alapjai. Ezek olyan kis építőkövek, inkább nem is építőköveknek mondanám, hogy igazából ezek az alapok, amiket le kell tenni, hogy tudjunk építkezni. Szerintem ezeket amúgy, tehát ezeket az alapokat, ezeket a kis darabjait viszonylag gyorsan meg lehet tanulni, ezekkel azért nem kell sok időt tölteni, ezért is azt mondom, hogy 1-2 hónap alatt ezeket el lehet sajátítani, és sokkal fontosabb, hogy a második, harmadik hónaptól ezeket elkezdjük alkalmazni különböző üzleti problémák, vagy ilyen mini esettanulmányok megoldásával. Ezek lehetnek előkészített üzleti problémák, vannak ilyen mindenféle data science versenyek, a neten könnyebbek, nehezebbek, de hogy az a lényeg, hogy egy idő után, miután letelt az első 1-2 hónap, ne azt nézzük meg, hogy mi a szintaxisa egy for loopnak, mondjuk Pythonban, mert az már azért úgy nagyjából megtanultuk, hanem nézzük meg azt, hogy ezzel a for looppal milyen üzleti vagy elemzési dolgot tudunk kiszedni az adathalmazunkból. Tehát kezdjük el alkalmazni ezeket az alapokat, és ez két dologgal jár. Az egyik, hogy elkezdjük az üzleti és a matematikai tudásunkat is használni. A másik meg az, hogy nagyon gyorsan rá fog ez világítani az eleinte még nagy tátongó lyukakra a tudásunkon, akár a kódolásban is. Tehát azt hittük, hogy mindent megtanultunk, aztán rájöttünk, hogy gyakorlatban nem tudjuk használni. Semmi baj, azért van ez a második, harmadik hónap, hogy ezt megtanuljuk újra, meg kontextusában látni. Tehát amúgy igen, itt tud összeérni elég jól, hogy a kódolás, a matek, meg az üzleti gondolkodás hogy tud együttműködni. Ha ez megvan, tehát kb. A harmadik hónap környékén, hogyha az ember így koncentráltan csinálja a dolgokat, akkor már nagyjából eléri ezt a junior tudás szintet, de itt még van szerintem egy elengedhetetlen lépcső, hobbi projektek és portfólió építés, ez két dologra lesz jó. Az egyik az az, hogy ez a hobbi projekt, erről fogok részletesen beszélni, ez egy mini projekt, ami mégiscsak komplexebb, mint mondjuk az előző lépésnél a kis üzleti példáknak a gyakorlása. Itt megint arról van szó, hogy még részt keresünk a tudásunk pajzsán, amiket betömködünk, itt alkalmazzuk az előző hónapokban megszerzett tudást, itt már valódi real-life datasetteken dolgozunk, ami mindig előhoz egy csomó érdekes és izgalmas adatos problémát, és a másik pedig, hogy a hobbi projektekből tudunk portfóliót építeni, ami hitelesíteni fogja már majd később egy munkaadó előtt azt, hogy mi meg is tudjuk csinálni a dolgokat, amiket ígérünk a szívünkben. Ha mindjárt mutatok majd hobbi projekteket, és akkor értitek, hogy mire gondolok. Lényeg itt még annyi, hogy 2-3 projekt, hogy megmutasd a tudásodat, nem kell, azért ennél sokkal több. 7.-10. hónap, de itt általában én azért azt látom, hogy amikor lemegy a 6. hónap, az ember épített 2-3 hobbi projektet, és mindent lelkiismeretesen csinált az első 6 hónapban, akkor már tényleg megvan a junior data scientist tudásszint. Ilyenkor indulnak a próbajelentkezések, ami azt jelenti, hogy leadjuk a szívünket 1-2 helyre,
és megnézzük, hogy mi a visszajelzés. Ugye itt nem kell meglepődni, néha nem is válaszolnak, néha jó fejek és azt válaszolják, hogy hát nem ilyen embert keresünk, mert akár milyen visszajelzést kapunk, az a lényeg, hogy az alapján tudjuk kicsit optimalizálni a szívünket, kapunk visszajelzést arról, hogy esetleg megint az első 6 hónapban kimaradt valami. Tehát így érdemes itt már folyamatosan, még akkor is, ha az ember nem akar feltétlenül átmenni még most egy új poziba, akkor is érdemes már így leadogatni a jelentkezéseket, és visszajelzést kapni a munkaerőpiacról, hogy mit kell tanulnunk, meg hogy mit kell a szívünken optimalizálni. 12. hónapra pedig ez úgy nagyjából beszokott térni, tehát hogyha itt az ember már elég rutint szerzett az előző szakaszokban, az interjúzásban, optimalizálta a CV-jét, akkor itt már meg lehet csípni az álommelót, a data scientist-es melót. Még egyszer mondom, ez nem ígéret, mert nem szeretek ígérni igazából vagy nem azt mondom, hogy nem szeretek, csak szerintem felelőtlenség megígérni, ugye, amit már sok helyen látunk, tehát felelőtlenség megígérni, meg állásgaranciát vállalni erre, mert nagyon sok tényező van. Inkább azt mondom, hogy ez egy olyan ideális út, amit én sokszor láttam megvalósulni az elmúlt években, és egészen konkrétan, hogy ez a 12 hónapnak a menetrendje, ahogy én láttam a legtöbbször megvalósulni, az ugye az, hogy az első 3 hónap anyagát, tehát ezt a tanuld és gyakorolt, ezt kb. Egy az egyben lefedi a Junior Data Scientist Akadémia, ez így van kitalálva, hogy az elméleti alapokat felépítjük, utána egy üzleti problémán keresztül gyakorlunk, és ugye ez menetrendben ez úgy szokott kinézni, hogy februártól május végéig tart kb. A képzés, és utána jön a nyár, június, július, augusztus, ami teljesen uborka szezon az állás, vagy tehát a munkaerő piacon, és az egy tökéletes időszak viszont arra, hogy 2 nyaralás között megépítsünk 1, 2, 3 hobbi projektet, ilyen szépen piánóban, lassan még egy kicsit gyakorolgassunk, és akkor általában 2 nagy hiring szezon van az IT piacon legalábbis. Az egyik a szeptemberi, ami ugye akkor pont ez a 7.-10. hónap, ahol le lehet adni a próbajelentkezéseket, a másik pedig általában a januári, ami a nagyobb szokott lenni. Ugye szeptemberben, meg januárban kapnak többnyire a cégek nagyobb büdzsét arra, hogy felvegyenek embereket. A január inkább február, tehát a január elején megbeszélik, hogy na, akkor kiket kéne felvenni, és mire odaérünk, hogy kiírják a HR-esek az állást, inkább februárban, de hogy ez a lényeg, hogy nyár után, meg év elején szokott lenni 2 nagyobb ilyen hiring szezon, és akkor azokat érdemes úgy megcélozni. Tehát a realitás az amúgy tényleg az, hogyha valaki, és ezt mindenkinek el szoktam mondani a felvételi beszélgetéseken, ha valaki 2025. februárjában elkezdi a Junior Data Scientist Akadémiát, akkor kb. 2026 februári nagy hiring szezonra lesz úgy kész, hogy ott teljes erőbedobással tudja pályázni jó eséllyel az állásokat. Oké, tehát ez a terv. Itt egy dologra szeretném felhívni a figyelmet, az pedig az, hogy a tanulási görbe az nem ilyen egyenletes lesz, hanem mindig lesznek ilyen kilapulási részek. Igazából akárhol tanul az ember, tehát először, amikor megtanuljuk az elméletet, ez nagyon sűrű lesz, meg nagyon durva, hogy fú, SQL-ben megírtam egy sort, aztán megírtam egy 10 soros queryt, aztán egy 50 sorosat, de egy idő után így már úgy érzem, hogy nincs új a nap alatt, és akkor ezután jön az, amikor elkezdjük alkalmazni ezt az alaptudást kis feladatokon, ezeket, amiket ilyen kis üzleti esettanulmánynak mondtam, akkor megint izgi lesz, hogy hoppá, most már statisztikában, meg üzleti találásokban is gondolkodni kell, nem csak kódolásban. Aztán ez is úgy a kis esettanulmányok az előkészített adathalmazokkal nem szoktak olyan szuper mélyek lenni. Utána jön a hobbi projektezés, az megint ott így megugrik, hogy hoppá, itt már valós adatokon dolgozunk, ez durva, itt már sok adattisztítás van, meg ez már nagyon közel van ahhoz, amit a melóban csinálunk, és akkor igazából, amikor az ember megkapja a melót, akkor indul egy ilyen exponenciálisabb görbe, tehát ez, amit mondtam, hogy a legjobban amúgy munka közben lehet tanulni. Az egész előkészítés fázis, öm, azt szoktam látni, hogy amit az első 1 évben tanul az ember, utána megkapja a munkát, ez 3 hónap alatt legalább annyit, hanem többet tanult. Tehát az iszonyat jó lehetőség, főleg ha mentort is talál az ember a munkahelyen, hogy a munkában tanuljon. Viszont az a szép benne, hogy 2-3 év után meg tényleg annyira sokat tanul az ember, hogy ott tényleg egy olyan
készség készlete alakul ki, ami iszonyat értékes már a munkaerőpiacon. Oké, itt az első 12 hónapról beszéltem. Kis felhívás, hogyha valakinek kérdése van, data36.com per webináron tud kérdezni. Végtelen kérdés jött be, remélem lesz időm megválaszolni mindegyiket, ápfótoljátok majd egymás kérdéseit. Jó, amúgy nem olyan sok, 20 talán, az még a megválaszolható kategória, de kérdezzetek nyugodtan, meg nézzétek meg, hogy kérdezték-e mások azt, amit ti kérdeztetek, és ti kérdezni szeretnétek, és ápfótoljatok. Következő kérdés, honnan tanulj? Hát én enyhén elfogult vagyok magam iránt, ugye ezt, amit mondtam, hogy az első 3 hónapot azt kvázi teljesen lefedi a Junior Data Scientist Akadémia, megint csak data36.com per akadémia, vagy a QR kódra kattintsatok. A negyedik, 6. hónapot egyébként még azt is az akadémián szoktuk facilitálni, tehát segítünk az embereknek kitalálni az első hobbi projektjüket, aki elkészül vele időben, azoknak adunk is személyes visszajelzést rá, beszélgettünk róla, hogy honnan lehet hozzá adatot szedni, tehát még ebben is segítünk valamennyire. A Data Science Clubban egyébként meg ilyen belsős versenyek szoktak lenni, az is egy tök jó ilyen hobbi projektépítő lehetőség. Ezt inkább azoknak mondom, akik most úgy jöttek ebbe a webináriumba, hogy az első 3 hónap megvan, tehát inkább a Data Science Club az inkább nekik szól, a teljesen kezdőknek inkább az akadémia. Oké. Tehát honnan tanulj, ugye a saját kurzusaimat mondtam, elfogult vagyok ez irányba, arról nem is akarok többet beszélni, hanem azt akarom megmutatni, hogy milyen utak vannak még, és ezeknek az utaknak az előnyeit, hátrányait. Ugye van az önálló tanulás, az egyetem, más kurzusok, nagyjából ennyi. Önálló tanulás, amellett nagyon sok minden jót tudok mondani, mert én is nagyjából önállóan tanultam, amikor elkezdtem. Nem is nagyon voltak data science kurzusok, ugye ez arról szól, hogy annó még, amikor én csináltam blogcikkekből, meg volt egy mentorom, és tőlük tanultam az alapokat, meg hát úgy nagyjából gyakornokként munka közben, tehát valós feladatokon dolgoztam. Manapság már ez az önálló tanulás, ez inkább az, hogy YouTube videókból, könyvekből, kurzusokból, meg nagyon jó, hogyha az ember tud szerezni egy mentort, akivel akár csak havonta 1 órát tud beszélni, baromi sokat segít. Ugye ennek az előnyei rugalmas, igazából akkor csinálja az ember, amikor akarja, meg amikor ideje van rá, olcsó, ingyenes. Nyilván, hogyha mentort választ az ember, az lehet fizetős is, de többnyire nem. Ja, tehát, hogy lehet találni olyan mentorokat, akik csak úgy ingyen mentorálják az embert. Mm, Hátránya lehet, hogy nem mindig tudja az ember, hogy jó irányba megy-e. Tehát, hogy itt felmerül az, hogy tényleg annyi anyag van az interneten, hogy nehéz közülük kiválasztani azt, hogy mi a jó, meg hogy tényleg azt kell megtanulnom adott esetben. Egyébként tényleg, ha valaki önálló tanulásra adja a fejét, akkor azért, tehát ott, ha egy mentor tud ebben segíteni, az nagyon sokat segít. Időigényes olyan szempontból, hogy tényleg ott kikeresgélni a megfelelő anyagokat, elkezdjük nézni, meg se tetszik, az azért tud időt elvinni, illetve itt a legtöbben, akik mondták, és önálló tanulással kezdték, azt mondták, hogy a motivációval szokott probléma lenni, hogy egy idő után egyszerűen az ember, ha egyedül tanul, elveszti a motivációt. Erre is vannak nyilván megoldások, meg izgalmas feladatokat kell választani, de kb. Az önálló tanulásnak ez az előnye, hátránya. Egyetem előnyei. Az egyetemmel a személyes tapasztalatom már kevésbé jó, de vitathatatlanul, tehát próbálok jókat mondani róla, vitathatatlanul van az egyetemnek pár olyan előnye, amit semmilyen más tanulási forma nem ad meg. Az egyik ezek közül a reputáció, tehát azért egy jó nevű egyetemről, ha van egy diplománk, az úgy jól hangzik. Tehát az hitelesít minket. Ez egy másik kérdés, hogy egyébként ezt a fajta hitelesítést ki lehet váltani. Amikor az ember már tapasztaltabb, akkor egy munkahely, egy 2 éves tapasztalat egy jó nevű munkahelyen az kétszer annyit ér, mint mondjuk egy egyetemi diploma, meg egyébként, hogyha tudunk konkrétan saját kódot mutatni, akkor az is hitelesít minket, de az egyetemnek a neve, az mind a mai napig az egy óriási hitelesítő elem. Az egyetemen általában nagyon jó kapcsolatokat lehet kötni, főleg, hogyha részt veszünk ilyen extra
tanulmányi dolgokban, TDK, kutatások, tanársegédkedés, tehát hogy ilyesmikben, tanszéki munkák, ott a tanároknak általában az iparral is tök jó kapcsolatrendszerük van, tehát onnan azért viszonylag könnyű elhelyezkedni gyakornokként, hogyha az ember ügyesen barátkozik az egyetemen, illetve azért van egy alapvető bizalom az egyetem felé, tehát hogy tényleg ott az egy olyan közeg, akár a munkáltatók szempontjából, vagy akár a tananyag szempontjából, hogy úgy érezzük, hogy bízhatunk benne. Ez is időigényes, ez más szempontból, mint az önálló tanulás. Itt azért 3 + 5 évet rá kell dobni a tanulásra, ami szerintem rengeteg. Egyébként majd, hogy nem azt mondanám, hogy egyetemnél én azt szoktam látni, hogy, hogy az emberek, amikor megszerezték a melót, és már van valamennyi gyakorlati tapasztalatuk, akkor mennek el egyetemre, hogy elmélyítsék, megszerezzék azt az elméleti alapot, amit esetleg úgy éreznek, hogy a gyakorlati munkában így kéne nekik. Tehát az is egy járható út. Viszonylag drága, főleg ha fizetős egyetemről van szó, ugye azért itthon vannak az államilag támogatott egyetemek, illetve mindig egy tehát aki olyanra megy, úgy nem drága, csak időben drága. A, az aktualitás szokott még kérdés lenni, most már azért egész jól zárkóznak az egyetemek, de hát azért mindig maga az egyetemi rendszer miatt, meg az engedélyeztetés miatt azért mindig van az egyetem egy kis lemaradásban, de azért azt látom, hogy most már valamennyire lazul a rendszer, tehát jó értelemben lazul, tehát hogy azért próbálnak ők is aktuálisak maradni, és mindig az újdonságokra reagálni. Más kurzusok, itt más magyar kurzusokról direkt nem akarok beszélni, mert nem tartanám fairnek, hogy igazából akármilyen véleményt mondok róla úgy, hogy ők nem tudnak reagálni. Ott igazából azt mondanám, hogy aki más magyar kurzusokat akar megkutatni, az a legjobb, ha olyan embereket kérdeztek meg, akik elvégezték azt a kurzust, és kérdezzétek meg, hogy egyrészt hogy tetszett, másrészt meg, hogy mennyire tartották eredményesnek. Ezt egyébként tehát ugyanúgy az akadémiával is javasolhatnám akár, tehát a saját képzésemmel, hogy kérdezzetek meg korábbi résztvevőket, hogyha van ilyen ismerősötök, vagy kutassatok fel az interneten, LinkedIn-en, és kérdezzetek rá nyugodtan. Ugyanez a többi képzésre is igaz lehet, tehát itt van azért könnyű lemeózni egy képzést. Egyébként én mindegyiket így nagyjából így majdnem mindegyik képzés, ami itthon van, jött át, vagy tehát, hogy volt átfedés a résztvevőink között a kurzusban, tehát úgy mindig így kifaggattam őket, hogy tetszett a képzés. Úgyhogy nagyjából van képem, de mondom így, nem tartanám fairnek, hogy arról beszéljek, hogy milyen a többi képzés itthon. Vannak nagyon jók, meg vannak kevésbé jók. Viszont a külföldi képzéseknél 2-t meg akarok említeni, az egyik a Data Camp, ami szintén egy nagyon jó kis dolog, meg őket ismerem, hát valamennyire ismerem személyesen, egyszer beszéltem az ügyvezetővel 1 órát, és így beszélgettünk arról, hogy mi, hogy. Én azt látom, hogy a Data Camp az alapvetően egy nagyon jó felület, viszont ott odáig jut el az ember, hogy így az alapokat megtanulja, meg látja, hogy érdekli, csak mivel ott olyan ez a felület, hogy alapvetően így azért a böngészőbe kódol az ember, még nem annyira életszerű a felület, amin kódol az ember, inkább így mondom, ezért az úgy nem lesz annyira gyakorlatias az a tudás, de arra tényleg tök jó, hogy az ember megnézze, hogy egyáltalán tetszik-e neki ez a Python SQL téma. Udemy-ről már nem tudnék ilyen pozitívan nyilatkozni, de kétségkívül ott is vannak jó kurzusok, csak az egy nagyon ilyen tömegképzés, meg ott tényleg akárki felteheti az anyagait. Vannak jók, vannak rosszabbak, ott inkább a gyakorlatiassággal van a probléma, tehát hogy nem olyan, mint a DataCamp-nél, hogy nem életszerű a felület, hanem egyszerűen csak így végignézi az ember, hogy kódol az előadó egy Jupyter notebookba, vagy egy akármilyen kódszerkesztő felületbe, és, és hát ennyi. Vagy szokott lenni néha 1-2 follow-up feladat, de nem sok gyakorlatiasság van a Udemy kurzusokban. Többi nagy kurzusban, amik meg vannak, most azoknak megint nem mondom a nevét, de szerintem mindenki tudja, hogy mikre gondolok nemzetköziben, ott meg általában az szokott lenni a kurzus résztvevőktől, akikkel találkozok, hogy nagyon tömegképzés, és nincs,
Tehát, hogy nincs nagyon kérdésfeltevésre lehetőség, meg nem nézik át személyesen a feladataikat, ha beküldenek egy alternatív megoldást, ilyenek. Úgyhogy kb. Ezek a kategóriák vannak. Itt egy dolgot emelnék ki, hogyha véletlen már egyetemre jársz. Tehát ahogy mondtam, az egy nagyon jó lehetőség. Ha most egyetemre jár valaki, akkor nagyon javaslom neki, hogy amiket mondtam előnyöket, azt próbálja meg minél jobban kiaknázni, tehát használja a kapcsolatokat, próbáljon minél több ilyen extra kurrikuláris tevékenységben részt venni, tehát TDK dolgozatok, tanszéki munka, kutatások, hogy jobban megismerkedjen a tanszéki dolgozókkal, és ezáltal munkához juthassanak. Egyébként hozzáteszem, hogy ha nem is ennyire direkt formában, de én is egyetemi kapcsolaton keresztül kaptam az első munkámat, első gyakornoki pozimat, fizetetlen gyakornoki pozimat, amilyen örökre hálás leszek mind az egyetemnek, mind a munkahelynek, akik felvettek. Az egy másik kérdés, hogy végül például nem diplomáztam le az egyetemen, mert annak már nem sok értelmét láttam. Használd az egyetem reputációját, tehát itt is, hogyha esetleg konferenciákra be akarsz jelentkezni, akár előadónak, akár csak résztvevőnek, vagy a CV-det akarod vele boostolni, akkor azt nem érdemes kihagyni. És ne feledd még egyszer, hogy nem a diplomáról szól az egyetem, hanem inkább erről a fenti kettőről. Tehát egyébként nekem is benne van a szívimben, hogy 2012-től, vagy 2007-től 2010, most nem mondom meddig, de hogy X ideig jártam az XY egyetemre, hogy Budapesti Nagy Egyetemről van szó, és igazából ennyi. Tehát azt soha senki nem kérdezte, hogy lediplomáztam-e vagy sem, jártam egyetemre. De még azt se kérdezték nagyon, hogy mit tanultunk ott, mert sokkal inkább az érdekelt, hogy őket, hogy mit csináltam az előző pozikban, meg a hobbi projektjeimbe kérdezgettek bele. Oké. Beszéljünk egy kicsit a hobbi projektekről, ugye erről sok említést tettem már. Mutatni akarok párat, azt mondtam, hogy nagyon sokat ebből nem érdemes építeni, 2-3-at érdemes, és azt is mondtam, hogy ezek miért jók. Ugye most csak néhány példát fogok mutatni korábbi kurzus résztvevőktől. Itt az első, ez egy nemzetközi kurzus résztvevőnek a projektje, de nem bírtam kiadni, mert annyira tetszett, hogy ő kifejezetten, őt nagyon érdekelte ez a randizós céghez akart menni adatelemzőnek, ebből nincs sok, de talált egy ilyen datasettet, ami kifejezetten egy randizós oldal adatait mutogatja meg, és azokat elemezte ki, ez egy open dataset volt, csinált belőle egy elemzést, csinált belőle egy prezentációt, feltöltötte a kódját, ez egy GitHub nevű felület, ezzel fogunk majd foglalkozni a képzésben, de hogy az a lényeg, hogy megcsinálta ezt az elemzést, feltöltötte, és egyébként föl is vették, hát nem ehhez az Occupied nevű céghez, hanem egy másik randizós céghez, és nagyon tetszett nekik, hogy egy ilyen hobbi projektet vitt. Ugye ezzel rögtön reprezentálta, hogy tud egyszerűen érthetően, de először is tud adatot elemezni, tud egyszerűen és érthetően adatokat megmutatni, meg tud kódolni elégséges szinten, úgyhogy ő viszonylag gyorsan állást is talált, vagy nem viszonylag gyorsan, hanem nagyon gyorsan. Másik volt kurzus résztvevő, ő akadémiás volt, Kis Roland, ez nekem nagyon tetszett ez a projekt, megint csak ugyanaz a logika, SQL kódját feltöltötte GitHubra, tehát először is megcsinálta, aztán feltöltötte az SQL-t GitHubra, tehát tud SQL-ezni, tudjuk, hogy tud Pythonozni, tudjuk, hogy meg tudja mutatni az adatokat érthetően. Ő egyébként egy ilyen magyarországi vonatkésésekről csinált egy nagyon izgi kis elemzést, sőt, még ő machine learninget is tett bele, prediktálta, hogy melyik vonalon mennyi késés várható adott napon. Ez sok változót be lehetett állítani, de na, szóval az a lényeg, hogy ez is egy lehetőség, ez izgi volt, vagy Kozma Renge Krisztának és Sipos Andrának a közös elemzése volt, ők pedig azt nézték, hogy a termékmenedzserek álláskiírások alapján milyen, hát igazából statisztikákat készítettek a termékmenedzser állásokról. Most itt pont, amit mutatok, ez az, hogy mekkora cégek hirdetnek, de itt meg az volt az izgalmas, hogy szerezték meg az adatokat, ezt egy ilyen
web scrapinggel, és egyébként ott már AI-jal, meg ilyen LLM-es technikákkal dolgozgatták fel az adatokat, meg csoportosítgatták, és ha jól tudom, akkor Krista most például dolgozik pont ilyen LLM-es AI-os projekteken is, úgyhogy azt sem gondolom, hogy véletlen lehet. És akkor most a tavalyi kurzusból csak így gyorsan megnyitottam az e-mailezésemet, és előrántottam egy-két projektet, amit csináltak, vagy hát nem is tavalyi, idei, tehát a 2024-es akadémia résztvevők. Csak azt akarom vele ábrázolni, hogy mennyire egyszerű dolgokból lehet csinálni egy hiper-szuper tök jó kis hobbi projektet. Ez a meteorológiai előrejelzések értékelése, Spotify vs koncert, ez az volt, hogy lekértek koncertadatokat egy olyan oldalról, ahol ezek elérhetőek voltak, meg lekértek a Spotify-nak az adattárából, van egy ilyen ingyenesen elérhető adattára, különböző adatokat, és összevetették egymással, hogy mondjuk mennyire lesz népszerű egy szám egy koncert előtt vagy után a Spotify-on. Spotify hangulatelemzést csinált egy másik csapat, dalszövegeket értékeltek ki, hogy melyik milyen hangulatú. Van, aki a Lego befektetését elemezte publikus adatokon keresztül, van, aki kézilabda meccs adatokat elemzett, van, aki teniszmeccs adatokat elemzett, tehát csomó dataset van, amihez ilyen vagy olyan vagy amolyan módon hozzá lehet férni, és ezekről lehet csinálni egyszerűbb, bonyolult elemzéseket. Egyébként mindegy, ennél sokkal többet most megint nem akarok az időszűke miatt mondani a hobbi projektekről, de hogy nem kell túl gondolni a hobbi projekteket, legyen egyszerű, inkább úgy mondom, hogy pár 10 óra alatt megcsinálható, és ez egy ilyen jól érthető téma, amihez lehet viszonyulni, meg legyen hozzá adat, és akkor már tuti jó lesz a projekt. Ennél részletesebben az akadémián úgyis lesz róla szó, hogy mi a jó hobbi projekt. Hogyan szerez meg az első Data Scientist pozidat? A negyedik nagy témánk, robogunk is vele tovább. Egy oldalra, mielőtt belemegyünk akármibe is, szeretném felhívni a figyelmet, ez egy zseniális lehetőség Magyarországon, datajobs.hu. Ők több dolgot is csinálnak, de a két legfontosabb nekünk, hogy folyamatosan szkrépelik a netet, és folyamatosan gyűjtik az álláskiírásokat, milyen cég, milyen pozira egy felületen látjuk, és egyébként tök jól látszanak, hogy milyen skillek kellenek ahhoz, hogy az ember megcsípjen egy pozit, meg egyébként, ha végig kattintja az ember a kiírásokat, akkor lehet azt is nézegetni, hogy pontosan miket kérnek ezekben a kiírásokban. A másik, amit csinálnak, hogy fizetési körképet, ha nem is reprezentatív módon, de azért elég jó mintaszámmal gyűjtenek be a magyar piac szereplőiről, és akkor itt tudunk magunknak belőni egy nagyjából reális fizetést, hogyha azt akarjuk megnézni, hogyha elmegyünk dolgozni, akkor milyen bért alkudjunk ki magunknak. Úgyhogy datajobs.hu, érdemes lesz ránézni. A CV-ről, meg a LinkedInről egy-egy gondolat. Hát a lényeg az, hogy legyen, tehát hogy ezek nélkül nem lehet érvényesülni. A LinkedIn is legyen feltöltve adatokkal, azért próbáljuk meg elérni az 500 ismerőst, még hogyha nincs is nagy ismerősi körünk, azért így jelölgessük be az embereket, tehát, hogy látszódjon, hogy vannak kapcsolataink, legyen fönt egy jó minőségű fotó, meg tényleg minden. Tehát itt nekem ez a jobb oldali LinkedIn oldalam, ez a minimum. És egyébként elég is volt, ezt 2022-ben itt tesztelgettem, hogy jelentkeztem néhány pozira, és ez így bőven jó volt, meg bőven elég volt ez a fajta kitöltöttség, de hát sokaknál ez sincs meg hát ugyanígy egy oldalas CV-t, vagy lehet két oldalas is, azt érdemes összerakni, hát CV nélkül nem nagyon lehet már jelentkezni manapság állásokra. Az, hogy milyen a jó CV, arról most részletesen nem akarok beszélni, meg az Erdősi Gellértnek, aki szerintem Magyarországon ennek az egyik legjobb, ha nem a legjobb szakembere, hogy milyen a jó CV, meg hogy hogyan érdemes állásra jelentkezni. Neki van egy előadása, meg még utána egy 3 órás Q&A-je is a Junior Data Scientist Akadémiában, ahol konkrétan így végig megy azon, hogy egy nála ez egyik ügyfele, aki data
pozira jelentkezett, neki milyen CV-t csináltak, és mivel nyerte el. Ebből most a pozíciót, ebből most egyet emelek ki, mert szerintem ez zseniálisan egyszerű és nagyszerű volt, hogy egész egyszerűen a fejlécben ne csak a nevünk legyen hangsúlyos, hanem a kulcsszó, amire jelentkezünk. Tehát, hogy én amikor jelentkeztem, akkor nem azt kell beírnom, hogy Tomi Mester, Data Scientist és Analyst, hanem a legnagyobb előnyömet, ugye 22-ben jelentkeztem pár állásra, nyilván ezt kell kiemelnem, hogy Data Scientist with 10 years of experience, tehát 10 éves tapasztalattal, az ritkaság. De a Gellért azt szoktam mondani, hogyha valaki mondjuk finance területről pozícionálódik át data scientistre, akkor, akkor írja bele mindkét kulcsszót, főleg, hogyha ilyen finance-es data-s pozira jelentkezik, hogy transitioning from finance to data science. És akkor az a headline, a lényeg az, hogy nagybetűkkel ott legyenek a kulcsszavak, amik a mi versenyelőnyünk. Néhány stratégia az első pozícióra, ezeket is többnyire azért Gellérttől tanultam, meg egyébként a kurzus résztvevők visszajelzéseiből. A sima jelentkezésnél nagyon fontos az, hogy legyen volumen, tehát viszonylag sok jelentkezést adjunk le. Itt egy egész konkrét példa, az egyik résztvevő, vagy mi az Excelben követte, hogy milyen tehát, hogy az egész folyamatot így végigkövette Excelben, hogy mi volt a jelentkezési arány, milyen visszajelzési arányok van, miből lett interjú, stb. És nem tudom hány hónap alatt, 4-5 hónap alatt 160 helyre jelentkezett. Egy olyan országban volt, tehát ő nem Magyarországon jelentkezett, ahol azért kicsit szerintem hátrányban volt, mert nem volt helyi nyelvtudása, csak angol, meg hát magyar, és azért az nem feltétlenül segít. De mindegy, 160 helyre leadta, és végül meglett a pozíció, csak hát sok elutasítást kapott, meg sok nem megkeresést, de hát nála is, amit mondtam, ez a folyamat működött, hogy egyszerűen leadott sok jelentkezést, sok elutasítás volt, de abból kapott visszajelzést, optimalizálta a CV-jét, egyre jobban mentek neki az interjúk, és meglett. Tehát ez a statisztika, hogy sokat kell adni. Iterálgatni kell, illetve szerintem, ha az ember data scientistnek megy, akkor érdemes nem feltétlenül data scientist pozit megcélozni, hanem lehet ez egy sima analyst pozi, vagy egy BI-os pozi, tehát a business intelligence-es pozíció. A lényeg, hogy közel legyen az adatokhoz, kelljen benne legalább egy minimálisat kódolni. Itt főleg SQL-re gondolok, meg ugye egy BI-os poziban mondjuk adatokat kell vizualizálni, tehát azért ne Excel-es meló legyen, de nem feltétlenül arra kell lőni, hogy a nulladik naptól machine learning modelleket építsünk, mert egy data analyst, aki SQL-ezik, az 1-2 év alatt simán át tudja pozícionálni magát data scientist-té, de ez egy tök jó belépő lehetőség. Illetve, majd erre visszatérek, hogy miért, de hogy azért manapság már simán, hogyha az embernek megvan a tudása, meg a hobbi projektjei, akkor simán meg lehet célozni medior pozikat is, főleg, hogyha valaki egy másik területen sok éves szakmai tapasztalattal rendelkezik. Tehát megint azt a példát tudom hozni, hogyha valaki üzleti elemző, az üzleti elemzői tudása, az, az nagyon sokat nyom alatba, és akkor ő már lehet, hogy tud egy Medior adatos pozit megcélozni, pont azért, mert hogy bár Excelezett, de most Pythonnal, SQL-lel kiegészítve az üzleti elemzői tudás az nagyon erős. És akkor ugyanez finance, ugyanez marketing, ugyanez bármi másra, ahol erős domain tudásunk van. Nagyon jó lehetőség a cégen belüli átpozicionálódás, ez a soft átpozicionálódás, hát ez nagyjából az, hogy dolgozol X területen, ahol már vannak adatok, és azt mondod a főnöködnek, hogy te nagyon szívesen munkaidőn kívül megcsinálnál egy elemzést, és hogy ha megnézné, az neked nagyon sokat jelentene, meg próbálsz olyan dolgokat vinni, ami gazdaságilag a cégnek is segít, és hogyha itt egy zseniálisan jó elemzést visz az ember, akkor az a tapasztalat, hogy egyre több ilyen elemzői feladat találja meg, míg végül nem analisztá válik, akármilyen pozícia is volt, tehát mondjuk egy CSS-ből simán tud így lenni először sales elemző, aztán data scientist a cégen belül. Ezzel a soft átpozicionálódással cégen belül, ez is egy több éves folyamat, illetve itt megint csak Gellértől
és akkor utoljára mondom Gellért nevét, de ezt is tőle hallottam, a láthatatlan álláspiac fogalmát is szeretném behozni, hogy tényleg az van, hogy egy csomó álláskiírás az nem is nagyon jelenik meg. Tehát, hogy egyszerűen ismerősöket hívnak be a pozíciókra, azért, mert hogy, és ebben nincs semmi, egyszerűen jobban bíznak egy ismerősben, nem kerül ki az állás, nem hívnak be 100 embert, akit nem ismernek, hanem 2-3 ajánlásból érkező ember közül kiválasztják a megfelelő jelöltet. Ezért érdemes, hogyha az embernek megvannak az alapjai, akkor meetupokra elmenni, kapcsolatokat építeni. Hála Isten, mióta vége a Covid-nak, azóta újra fellendültek Budapesten, meg talán egész Magyarországon is a Data Science Meetupok, azért többnyire Budapest ennek a központja. Szóval ezekre érdemes menni, és érdemes kapcsolatokat építeni, erről is lesz szó részletesebben. Mm, Az állásinterjúról néhány szót. Most megmutatom, hogy milyen egy ilyen teljes full kiterjesztett állásinterjú. Ezt én onnan tudom, hogy a 22-ben, amikor senior pozikra pályáztam, akkor ez a 7 köröm volt. Többnyire azért azt tudni kell, hogy a junior, medior pozikban, meg amúgy a legtöbb cégnél ez azért rövidebb, de kb. Ezek a körök vannak. Szerintem ez a maximum, amiben az ember belefuthat. Meg amikor Svédországba fölvettek adatosnak az egyik céghez, akkor is kb. Ezek a körök voltak. Tehát lehet rövidebb, van, ahol 2 kör van összesen, vagy 3, de, de hogy azért gyorsan itt végigmondom. Ugye a CV kör, az adja magát, ott leadjuk a CV-nket, itt potyognak ki a legtöbben, tehát azért muszáj egy relatív jó CV-t írni. Utána van egy HR interjú. A HR interjú, kicsit beanimálom, így jobb lesz. A HR interjú az igazából az egy egyszerű beszélgetés a HR-essel. Itt hát felmérik, hogy normálisak vagyunk-e, kiszűrik azokat, akik kevésbé. Néha már szó esik a fizetési igényről, szerintem ezt ilyenkor jobb még elodázni, tehát erre nem érdemes válaszolni, hogyha nem muszáj. Mm, és kb. Ennyi, tehát ez csak egy ilyen gyenge előszűrő. Utána szokott lenni, vagy van, vagy nincs, egy ilyen kódolás screening, ahol egyszerűen lemérik, hogy mennyire vagyunk jó kódolók. Itt vagy egy élő online sessionben adnak egy feladatot, és ezt le kell kódolnunk képernyő megosztással, vagy vannak bizonyos whiteboard interjúk, hogy bemegyünk a céghez, és egy fehér táblára fel kell írni a kódunkat, ez a legkeményebb, de vannak ilyen automatizált eszközök is, hogy kiküldenek egy feladatot, azt a böngészőben megoldod, és visszaküldöd. Természetesen AI szűrés meg blokkolás az, hát legalábbis próbálkoznak vele, hogy legyen. Néha szokott lenni, vagy hát igazából egész sokszor házi feladat, kiadnak egy feladatot, egy datasettet, van rá mondjuk egy napunk, 8-10 óránk, hogy megoldjuk. Itt egy datasettet kapunk, általában egy elég tág problémával, és, és akkor ezt kell megoldanunk. Utána szokott jönni, és általában prezentálnunk is, tehát hogy le kell adni a kódot, meg egy 10 szlájdos prezit hozzá mondjuk, és akkor ezzel elég jól felmérik, hogy mennyire tudunk komplexen gondolkozni egy feladatról, meg mennyire tudjuk elmagyarázni a találásainkat. Szokott lenni szakmai interjú, itt már általában vagy belekérdeznek a házi feladatba, vagy tényleg ilyen data science-es fogalmakról beszélgetünk, esetleg már a cégnek az üzleti életéről. PM interjú, ott ez már abszolút a csapattal találkozunk, és felmérik, hogy emberileg kapcsolódunk-e, és akkor utána jön a bértárgyalás, ahol meg érdemes minél magasabb összeget kialkudni. Ezekről már beszéltem, itt a kódolás, főleg ugye SQL-t, Python-t mérnek, és sokszor automatizált interjúk vannak, tehát hogy csak kapunk egy linket, és otthon meg tudjuk csinálni. Házi feladat, igazából erről is beszéltem, itt csak mutatom, hogy itt a háttérben kb. Ilyen szintű feladatot kapunk, egy kontextust, egy datasettet, néhány kérdést. A szakmai kör, hát igazából mindenről beszéltem, egy bónusz tippel akarom kiegészíteni, hogy érdemes az interjúkra okos kérdésekkel készülni, klasszikus mellé ebből előhúzható okos kérdés, hogy néz ki a data stack a cégnél, tehát amit mi kérdezünk a cégtől, amikor megkérdezik, hogy van-e kérdésünk, hogy lássák, hogy milyen érdeklődőek vagyunk, az mindig jó pont. Hogy néz ki a data stack, hogy néz ki az adatos csapat felépítése,
mi volt a legutóbbi vagy a legsikeresebb adatos projekt, és mi lesz a következő, esetleg mi lesz, amin mi dolgozunk. Tehát, hogy ezek amúgy általában, hogyha az ember vágyik egy pozícióra, akkor ezekre amúgy is kíváncsi, tehát ezeket megkérdezi. Tehát inkább azt mondanám, hogy ha ezek a kérdések lemaradnak, az egy intőjel, hogy valami nem stimmel. Mindjárt a végére érünk, már csak egy témánk van hátra. Előtte mutatom, nézem pont 7 óra, hogy itt a data36.com per webinár oldalon lehet kérdezni. Nézem, megint azért jött be jó sok kérdés. Akinek van, bátran küldje, még szívesen válaszolok mindenre. Oké, tehát végigmentünk, hogy mit kell megtanulnod és miért, az egyéves akcióterven honnan tanulj, hogyan szerez meg az első data scientist állásodat, és akkor még egy témánk van, hogy mi a helyzet az álláspiacon. Ugye ez egy speciális téma 24-25-re. Két nagy trend van. Aki olvassa a hírleveleimet, most az elmúlt 2 hétben mind a kettőről írtam, részben azért, mert erre a webinárra készülve egy végig akartam én is gondolni, hogy mi a helyzet. Két nagy hatás van, az egyik az AI, a másik a gazdaság. Kezdem a gazdasággal. Szerintem az ilyen egyszerűbb téma. Ugye a gazdasági helyzet az úgy néz ki, hogy azért 2022-ig nagyon szépen meneteltek felfelé a tech cégek, és aki követi a tőzsdét, az látja, hogy 22 környékén így egy kicsit megrogyott a piac, beestek a részvényárfolyamok, és ezután néhány hónappal, főleg a nagy cégek, ami aztán átkígyózott a kis cégekbe is, elkezdtek ilyen hiring freeze-eket csinálni, tehát voltak ezek a nagy hírek, hogy a Facebooktól, Google-től kirúgtak egy csomó embert, és ezzel egyidejűleg megállították a felvételiket. Ez 22-23-ban volt a legerősebb. Azóta már felfelé jön a gazdaság, tehát a részvényárfolyamok egyértelműen felfele mennek. Az álláspiac is azért én úgy látom, hogy egyre inkább felfele megy, bár ezt inkább a 24-et, azt 25-ben lehet értékelni, de hogy azért az látszik, hogy ha így ránézünk a piacra mondjuk 4 évvel ezelőtt, meg ránézünk most, akkor 4 éve az IT is diktált, tehát hogy bármit át tudott tolni a HR-en, hogy nem tudom, csak olyan céghez hajlandó menni, ami 3 villamos megállóra van, meg ahol ingyen reggeli, ebéd, vacsora van, és lehet kicsit túlzok, de úgy azért annyira nem. Azért most már újra a munkáltató is diktált, reálisabbak lettek a feltételek, mert hogy keményebb a munkaerőpiac, és ez nagyjából így minden ágazatát érinti, tehát érinti a frontendet, a backendet és a data science-t is. Itt, amit látok trendet, és amiért én emiatt nem aggódok különösebben, az az, hogy tényleg most már a részvényárfolyamok felfele mennek, és így figyeltem most a szeptemberi hiring szezont, én úgy látom, hogy több állás kiírás van, de még egyszer mondom, ez igazából 25-ben fog kiderülni. Alapvetően én azt gondolom, hogy ez a gazdasági jelenség, a gazdaság ciklikus, mindig vannak lejtmenetek, meg mindig vannak felfele menetek, de azért alapvetően felfele megyünk. Szóval amúgy szerintem aki most vág bele, az valószínűleg felkészülten fog érkezni már arra az időszakra, ugye, ahogy én mondtam, az egyéves akciótervet, tehát kb. A 2026 januári hiring szezon, ez kicsit vicces, így 2024 októberében erről beszélni, de amúgy meg ez a realitás. Tehát, hogy a 2026 januári hiring szezon, az szerintem az már sokkal-sokkal erősebb lesz. Nyilván a jövő mondja meg, de ugye a múltbeli tapasztalat az tényleg azt mutatja, hogy a gazdaság az ciklikusan működik, tehát ha most lejtmenet volt, akkor várhatunk egy felfele menetet. Másik trend ehhez, ja és bocsánat, erről a hírlevelemben írok részletesen, aki esetleg pont nem volt feliratkozva, az dobjon egy e-mailt, és elküldöm majd a linket hozzá. A másik nagy trend az AI, és emiatt szerintem ez egy kevésbé racionális félelem, mint a gazdaság, mert a gazdaság az tényleg az, tehát, hogy ha nincs pénz, akkor nem vesznek föl embereket, az ilyen egyértelmű. Az AI-nál nem nagyon tudjuk, hogy mi van. A data science az viszont olyan szempontból szerencsés helyzetben van. Egyrészt ezt elmondanám, hogy egy olyan ismerősöm sincs, akit kirúgtak volna azért data science poziból, mert az AI-jal lecserélték a munkáját. Vannak olyan pozíciók, ahol igen,
tehát ahol már kiváltható. A meló sokkal inkább az van, hogy az AI meggyorsítja a data scientistnek a munkáját, és a juniorokra az igazi változás az az, hogy nagyobb elvárás hárul. Legalábbis ott, ahol egyáltalán engedik használni mondjuk a ChatGPT-t vagy hasonló AI eszközöket. Ugye gyorsabban tud kódolni, kvázi a junior is kap egy gyakornokot havi $20 maga mellé, tehát nem feltétlenül kell megiratni a kódot, és igazából a juniorokon simán van egy olyan elvárási szint, ami eddig lehet, hogy a mediorokon volt a gyorsaság meg a kódminőség miatt. Úgyhogy amúgy részben ezért is mondtam, hogy egyébként bátran meg lehet pályázni Medior pozikat is, mert az álláskiírások meg így még nem feltétlenül követik le ezt a jelenséget. De hogy az AI-nak most egyenlőre ez a hatása, data science-be azért, tehát egy data scientist azért nehezebb leváltani AI-jal, mert hogy pont amit mondtam, hogy az üzleti tudás az egy olyan soft faktor, ami még azért az embernek is nehéz. Tehát azért a projekteknek egy jelentős része azzal megy el, hogy azon gondolkodunk, hogy mi a jó kérdés, nem pedig tehát és akkor csak utána jöhet az, hogy egyáltalán megpróbáljuk ezt elemzéssel, meg kódolással megválaszolni. Tehát kell egy olyan komplex üzleti megértés, amire még az AI nem áll készen, és azért gondolom, hogy egy jó ideig nem is fog, mert hogy a data science olyan helyzetből is egy ilyen, vagy olyan szempontból is egy ilyen védettebb pozícióban van, hogy nem nagyon csinálunk olyanokat, hogy feltöltünk egy datasettet az internetre, meg az elemzésünk eredményét. Tehát nem nagyon tudja megtanulni az AI, vagy mondjuk egy ChatGPT publikus adatokból, hogy egy hardcore üzleti elemzésnek milyen lépései vannak. Mert ezek a kódok nem publikusak, hanem ezek általában üzleti titkok. Mind a dataset, amiből dolgozunk, mind a kód, amit írunk hozzá, mind az eredmény. És ezért kevésbé tud az AI úgy rátanulni, mint mondjuk egy frontendes kódra, tehát hogy mondjuk egy honlapot hogy kell lefejleszteni. Úgyhogy ez a gazdasági, tehát hogy az álláspiaci helyzet, az AI-jal meg a gazdasággal kapcsolatban, én mind a kettővel elég optimista vagyok, ahogy hallhatjátok, nyilván a jövő fogja megmondani, meg a következő évek fogják megmondani, hogy ez az optimizmus tart-e, vagy hogy jogos-e. Alapvetően én azt látom, hogy azért itt a data science-ben nagyon nagy problémák nincsenek. Mm. És akkor ezzel viszont szerintem a végére értünk az anyagnak. Tehát összefoglalásként annyit mondanék, hogy data science ugye kódolás plusz matek plusz business, ez a három nagy lába van a data science-nek. A Python-t és az SQL-t azt kisújból kell tudni, azok a legfontosabb eszközei annak, hogy ki tudjuk faragni az adatainkból a megfelelő elemzéseket. A nagy átlag, meg az ideális folyamat az 12 hónapig tart, amíg az ember nulláról elkezd tanulni, és eljut az első pozíciójába. Ugye igen, még egyszer mondom, hogy ezt a múltbeli tapasztalatok alapján mondom, tehát ezt nem ígéretnek szánom. A legtöbbet pedig úgyis meló közben fogsz fejlődni, tehát minél hamarabb az ember megszerzi az első állását, annál hamarabb rááll erre az exponenciális pályára. Na, ennyi volt a mai anyag, amit én hoztam. Elnézést, csúsztam egy 10 percet. Data36.com per webinár, ide jöhetnek a kérdések, és akkor rámegyek az előre beküldött kérdésekre. Jöjjön a Q&A. Feltéve, hogy megtalálom, hogy melyik ablakot kell megosztanom. No, ha minden igaz, akkor látjátok a kérdéseket, és ahogy azt én ígértem, elsőre az akadémia listára feliratkozottak előre beküldött kérdéseit fogom hozni. Az első kérdés így szól: VS Code, PyCharm és a többi egyéb integrált fejlesztői környezet. Vélemények? Melyik a jobb? Miért? Melyiket javaslod? Miért? Ízlés kérdése. Én alapvetően a VS Code-ot használom, illetve újonnan a Cursor nevű VS Code alternatívát, amiben már van beépített ilyen AI-os kódkiegészítős megoldás, nagyon felhasználóbarát, illetve a kurzusban egy egyszerűbb
eszközt használunk, a Sublime Textet, sőt, még egy ilyen old school, ilyen MC Edit nevű eszközt is használunk, illetve maga a prototípusozást azt én majdnem mindig Jupyter Notebookban csinálom, mert egyszerűen nagyon kényelmes az a felület, az egy saját szerveren hostolt Jupyter Notebook. Úgyhogy rengeteg irány van, nem nagyon láttam azt, hogy az egyik jobb lenne, vagy rosszabb, mint a másik, kinek mi tetszik. Mm, Oké. Engem érdekelne, hogy mennyire jellemző, hogy kezdő adatos állás teljesen home office-ban és részmunkaidőben kisgyerek mellől kapjanak az emberek. Alapvetően nem jellemző, tehát ez medior senior szinten sokkal inkább elképzelhető, vagy hát legalább azt mondom, hogy egy-két év tapasztalattal. Teljesen nulláról ott két dolog van. Az egyik, hogy azért jó, hogyha tényleg így ott van melletted egy szenyor, akitől tudsz kérdezni, és emiatt azért legalább egy fél munkaidőben jó, érdemes bejárós pozit kérni, meg azt is kérik általában. Tehát cége válogatja, meg ki lehet fogni, meg van ismerősöm, tehát közvetlen ismerősöm van, aki pont ugyanebben a helyzetben van, kisgyerek, részmunkaidőben akar dolgozni, ráadásul ez az első pozia. Ott félig ilyen szabadúszóként dolgozik, de azt látni kell, hogy egyrészt ő nagyon ügyesen építette a kapcsolatait az elejétől, tehát járt meetupokra, sőt, még ott egy kicsit önkénteskedett is meetupon, sok helyen segített, meg sok embert megismert, és akkor így megcsípett egy szabadúszói pozit, de alapvetően azért álláskiírásokban, tehát ez a klasszikus ilyen álláskiírásban nehéz találni ilyen pozit, hogy őszinte legyek, tehát teljesen kezdőként, teljes home office, ráadásul inkább a részmunkaidő, ami kevésbé jellemző, az sajnos kevésbé. Vannak-e Budapesten jó állás lehetőségek hibrid, azaz heti 2-3 nap munkahelyi jelenléttel, 2-3 nap home office-ban munkabeosztással juniornál, valamivel magasabb szintű, de még nem teljesen senior, medior, ha létezik Magyarországon ilyen kategória data scientistek számára, igen, hol és hogyan lenne célszerű ezekre jelentkezni. Ö, a hibrid az teljesen jellemző, sőt igazából sokkal jellemzőbb, mint ahol be kell járni heti 5 napba. Kb. Szerintem ez a realitás, hogy van, ahol heti 1 nap, van, ahol heti 2-3 nap, de ez a hibrid, ez nagyon megy, meg én úgy látom, hogy ezt úgy kb. Elvezik a munkavállalók is, meg a munkaadók is, mert nem kell akkora irodát bérelni. És hát a juniornál magasabb szintnél pedig ez viszont már teljesen reális, tehát egy medior senior szinten ez létezik, datajobs.hu-n érdemes nézegetni a pozikat, és szerintem majdnem mindenhol ezt bele lehet tárgyalni, kivétel az ilyen nagyobb, régebbi cégeknél, multiknál, de még a multiknál is egyébként simán bele lehet egy ilyet tárgyalni. Negyedik kérdés, fel lehetne venni az előadást, sajnos nem tudok végig maradni, az előadás föl lesz véve, és föl lesz YouTube-on. Úgyhogy még egy kicsit vágni fogok belőle, például ahol iszok, de amint ezek ki lesznek vágva, utána felkerül, és majd kiküldöm hírlevélben a felvételt. Oké, és nézzük ezen a publikus felületen beküldött kérdéseket, data36.com per webinár. Jött jó sok. Mennyire kellenek az egyéb nevek, itt gondolom arra gondolta a kérdező, hogy az egyéb nyelvek, mert ezek ilyen egyéb data science-hez is köthető nyelvek, Julia Ergo. Julia Go-val szinte soha nem találkoztam. Tudom, hogy léteznek, meg van, aki használja őket, de abszolút, tehát, hogy a Julia, én nem használtam, a Julia, talán úgy ejtik, azt hiszem, az valamilyen Pythonnak valami spin-offja. Nem akarok butaságot mondani, a lényeg az, hogy nem nagyon szoktak lenni. Az R az, aki nagyon sokáig versenyben volt, és még azt van, aki használja, de alapvetően, ha mondjuk a datajobs.hu-ra fölmész álláskiírások, mondjuk minden 10.-20. állásnál látsz R-t, jellemzően amúgy az akadémiai környezetben van. Ugye az R-ben az volt a nagyon jó, hogy matematikusok csinálták, és nagyon sok dolog le volt benne implementálva, ilyen bonyolultabb statisztikai
függvények, ami Pythonban nem volt, de a Python körül akkora a community, meg annyira erős nyelv, meg annyira sok másra használják a Pythont, hogy most már teljesen utolérte, sőt ott is hagyta az ERC, tehát hogy most már teljesen a Python a nyerő. Erről csináltam nemrég egy kutatást, és tényleg, tehát, hogy nagyon sok ilyen álláskiírás alapján statisztikailag kimutatható, hogy a legtöbben Python-t kérnek, és nem ezeket a nyelveket, nyilván előfordulnak ezek is, tehát, hogy nem kell elfelejteni, ha valaki ezeket megtanulta, de Pythonnal nagyobb az esélye. Az, hogy újra kezdeni hogy értetted, amúgy a jövőbeli osztályba frissül az anyag majd a felületen? Igen, mindig vannak frissítések a tananyagban, de szerintem a legnagyobb előnye az az, hogy egy jövőbeli osztályba kezdheted. Aki nem volt itt, annak gyorsan mondom, mire vonatkozik a kérdés. Junior Data Scientist Akadémia, ha valaki benevez egy idei csoportba, akkor ugye a 2025-ösbe, akkor lehetősége lesz csatlakozni újra a 26-osba, ha újra el akarja végezni. Szerintem itt a legfontosabb láb az a community, tehát hogy nem egyedül csinálod a kurzust mondjuk nyáron, mert amúgy lifetime access van mindenhez, tehát hogy hozzá lehet férni. Ha 25-ben megvetted, akkor amíg él a honlap, meg a szerverem, amit nagyon sokáig tervezek még üzemeltetni, addig hozzáférésed lesz a 25-ös tananyaghoz, de a 26-os csoporthoz is csatlakozhatsz. Majd ugye ennek az az előnye, hogy igen, egyrészt lehet, hogy frissül majd az anyag, mert hát minden évben szokott így frissülni, meg kiegészülgetni, ha bár már azért most már azért szerintem eléggé ki van csiszolva, de a legnagyobb része az az, hogy ott egy új csoporttal el tudod kezdeni, közösen haladtok, ugye ott van a Slack közösség, tehát az egy jó kis aktív csoport szokott lenni, és húzzák egymást az emberek, úgyhogy főleg az az előnye, de még egyszer, tehát Lifetime Access, aki mondjuk 24-ben volt, vagy 23-ban, az ugyanúgy hozzáfér most is a tananyagokhoz. Ha valaki AI területen szeretne elmélyedni, majd oda azért mélyebb matek fog kelleni? Nem? Lehetséges, nem tudom, attól függ, hogy az AI-nak melyik területén. Én pont azzal a résszel, amivel én foglalkoztam az AI-nak, ott azért nem kell túl mély matek, de nyilván, hogyha valaki ilyen robotokat fog tervezni, vagy neurális hálókat építeni az alapoktól, ott azért kell egy erős matekos megértés, bár ott is inkább szerintem ott koncepcionális szinten fontos megérteni, hogy hogy működik egy neurális háló, mert amúgy a mögötte levő matematika hát nem túl bonyolult. Szóval, hogy ilyen függvények, meg összeadások, meg szorzások, jó, most azért egyszerűsítek, de hogy szóval, hogy ahhoz se kell feltétlen PhD, hogy valaki megértse, hogy hogy működik egy neurális háló. Nyilván, hogyha egy sajátot építesz, meg újra akarsz kalibrálni benne dolgokat, meg valamit innoválni, akkor kell. De mondjuk ez a teljesen frontend része az AI-nak, hogy beszélgetni a, az AI jal és promptolgatni, meg egymás után fűzni különböző AI klienteket, hogy adják át egymásnak az adatokat, meg ilyesmi, ahhoz nem kell mély matek. Szóval attól függ, de itt is azért a munkáknak a jelentős részéhez nem kell nagy matek. Mennyire mély matematikai tudás szükséges hozzá, területenként eltér ez? Eltér, de erről ugye volt szó a webináriumban. Mm, Kb. Egy ilyen a Junior Data Scientist melóknak a 90 százaléka, az, de az is lehet 95-höz, ez az egyetem első szint kell, tehát kb. Azok a tudáselemek, amiket mondtam. Nyugodtan egyébként, hogyha nem elég mélyen válaszolok a kérdésre, akkor küldjetek follow-up kérdést, és oda fogok érni. Egy data scientist fejből kódoljon-e, vajon ez nem elvárható? Persze ismerje a nyelvet, értsen hozzá, de nem kell mindent fejből megoldania, nem? Köszi. Ö, hát azért igen, attól függ, tehát, hogy nekem alapvetően minden projektben van olyan, hogy régebben ugye ki kellett keresnem a netről, hogy más hogy oldotta meg, copy-pastelni a kódot, azt saját kódra szabni, de hogy azért alapvetően az, hogy mondjuk tényleg így meg tud írni egy for loopot, tudjál alkalmazni egy függvényt, vagy akár csak tud módosítani azt a copy-pastelt kódot, és tud olvasni a kódot, ahhoz azért el kell jutni egy szintre. Tehát, hogy fejből én azt mondanám, hogy kell tudni kódolni, még úgy is, hogy AI-jal dolgozhat az ember,
Pont miatt a dolgok miatt, mert hát én azt szoktam mondani, hogy az AI az egy ilyen szorzó, de hogyha nulla a tudásod, akkor 0 × 10 is nulla marad, tehát azért ott érdemes egy erős alapot felépíteni, és akkor ott már lehet AI-ozni és kiegészíteni, de hogy azt amúgy látni kell, hogy a data scientist munkája is olyan, hogy tényleg van egy projekt, biztos, hogy elő fog kerülni egy olyan eszköz, amit még soha életedben nem használtál, és vagy mások kódjait fogod nézni, vagy AI-t használsz, vagy a dokumentációból próbálsz valamit összeollózni elsőre, aztán lehet így alakítgatni. De az ilyen alapszintaxis, meg hogy tényleg mi hogy van a Pythonban, azt érdemes tudni magadtól. Azure Databricks-el van-e valamilyen tapasztalatod olyan, mint a Jupyter Notebook? Nincs sajnos az Azure Databricks-el. Sajnálom, de ehhez nem tudok hozzászólni. Ö, Van ismerősöm, aki használ. Igen, nem akarok hülyeséget mondani, én nem használtam még. Úgyhogy bocsánat, de erre nem tudok érdemben. Óráili képzések és könyvek mennyire jók? Ö, Van egy óráili képzés, amiben én vagyok az előadó, az nagyon jó szerintem. Már nem emlékszem a nevére, annyira régen volt valami. Várjatok, kikeresem. Igen, ez, ez egy nagyon jó kurzus, Data Science Fundamentals for Marketing and Business Professionals. Ez volt életem első online kurzusa. Alapvetően, úgy csak hogy komolyra fordítsam a szót, én az O'Reillyból a könyveket szeretem jobban, a képzéseiket, hát nem annyira maxoltam ki, meg biztos vannak bennük jók, de én a könyveiket azt nagyon szeretem. Itt később lesz egy olyan kérdés, hogy mi az a könyv, amit nagyon ajánlok. Ez a könyv, itt megkerestem a könyves polcon, Practical Statistics for Data Scientists. Nekem sajnos az első kiadás van, a második kiadást érdemes megvenni. Abban már Python kód is van, ebben még csak R meg matekos képletek vannak, de ez a könyv, ez például órál is, ez nagyon jó, nagyon drága is, azt hiszem valami $100, most még az enyémre $40 van írva, de hogy megéri az utolsó centig, mert tehát ez egy olyan könyv, amit bármikor elő lehet venni, és hogyha az embernek de nem találkoztam még olyan problémával, ami ebben nincs benne, és az egész 300 oldal, maximum egy nap 10 oldalt tud belőle elolvasni az ember, mert azért tömény, de hogy ez egy nagyon jó könyv. És O'Reillyból van még jó pár ilyen könyv. Hát most itt a polcon ez a Python for Data Analysis van, ez is nagyon jó. Ennek már van talán egy harmadik kiadása nekem, ez még az első. Ez a Pandas nevű Python, leghíresebb Pythonos data science-es könyvtárnak a szerzője írta, és tényleg nagyon, nagyon jó kis anyag ez is. Na nézzük tovább. Órális képzések mennyire jó. Maven Analyticsről van-e véleményed? JDS képzés után érdemes-e itt tovább tanulni? Most megmondom őszintén, a Maven Analytics az nincs előtte, vagy micsoda. Ö, ö, Gyorsan rákerestem. Ö, Hát erről is most így nem tudok véleményt mondani, mert velük pont nem annyira foglalkoztam. Valami rémlik a nevük, meg azt is megkockáztatnám, hogy lehet, hogy magyar cégről van szó, de nem valami bostoni bejegyzés van. Mindegy, nem ismerem őket, úgyhogy sajnos róluk se tudok érdemi véleményt mondani. Emiatt elnézést kérek ismételten. Következő kérdés, melyik az a könyv, amit említettél junior data scientisteknek? Hát ha nem is kötelező, bár kötelezőből tudok még mondani, de statisztika könyvre ezt mondtam. A másik nagy kedvencem szintén O'Reilly könyv, az otthon van, nem itt az irodában, az a Lean Analytics nevű könyv. Mindjárt azt is előgooglizom. Lean Analytics, ez egy ilyen bizniszesebb.
Könyv, itt van, ő lesz az 5, nagyon jó szívvel ajánlom. Ez is olyan, ezt vagy 5-ször olvastam ezt a könyvet, meg kiegyzeteltem. Mondjuk ez már 6 éve volt utoljára, vagy 7, de nagyon jó. Következő kérdés. Üzleti részen pontosan mit értesz, mik a főbb kulcselemei? Nagyon jó a kérdés, ezt nem fejtettem ki jobban. Sok eleme van az üzleti résznek. Én alapvetően most kettőt emelnék ki. Az egyik ez az általános ilyen üzleti, stratégiai gondolkodás. Tehát, hogy tudjunk abban gondolkozni, hogy én ezzel az elemzéssel, most ha nagyon kapitalista akarok lenni, hogyan tudok több pénzt termelni a cégnek, vagy milyen üzleti előnye, vagy milyen stratégiai előnye lesz a cégnek, hogyha ilyen információm van. De ugyanígy, ha mondjuk rákkutatásban dolgozom, akkor mi a legfontosabb elemzésem, és akkor itt most ez nem teljesen üzleti, de annak az allegóriája, mi a legfontosabb elemzésem ahhoz, hogy csökkentsem a rákot. Mármint tehát, hogy értitek, mire gondolok, nem tudom szépen megfogalmazni, mert nem ebben az iparágban dolgozom, de hogy ott is ugye kell egy ilyen alapvető ilyen üzleti megértés, hogy tudjam, hogy mi a célom. És akkor emellé még a másik elem, ami általában érdemes, az az úgynevezett domain tudás, vagy iparági tudás. Ez egyébként olyan szempontból egy érdekes kérdés, hogy mondjuk egy iparági tudás az, hogyha az ember marketingben dolgozik, és marketingben lesz data scientist, akkor azért érti azt, hogy mondjuk mi az a Facebook hirdetés, hogyan működnek a social media platformok, mit jelent az, hogy TikTok forgalom. Tehát van egy ilyen iparági megértésed, ugyanígy, ha mondjuk egy gyárban dolgoztál korábban, vagy egy gyárban leszel data scientist, akkor tudnod kell, hogy mi az, hogy selejt, tudnod kell, hogy mik azok a bizonyos szenzorok, és mit mérnek, tehát hogy érteni azt, hogy működik az adott iparág. Ez a domain tudás, ezt is meg kell szerezni, tudni kell, hogy egyébként attól, hogy te nem vagy otthon egy domainben, attól meg lehetsz ott data scientist, tehát sok data scientist váltott ismerőseim közül domaint, tehát hogy marketingből átmentek iparba pont, azért ez a kettő jutott eszembe, vagy mezőgazdaságból sportba, tehát hogy így lehet menni jobbra-balra. Felvehetnek-e valakit egyből data scientistnek, vagy elsőre data analyst pozikat érdemes keresni? Nyelvtudással lehet esély egyből külföldre pályázni kezdőként? Öm, Válaszolok először az első felére. Persze, tehát föl lehet venni data scientistnek, sőt, ezeket mixelik is, ezeket a pozíciókat kiírásban, tehát hogy mindkettőre ugyanúgy rá kell kattintani. Data analystból több lesz, könnyebben is felveszik az embert, és abból tovább lehet menni könnyen data scientistnek, azért a data analystet mondtam, mint egy lehetőség, de hát persze, hát simán be tud kerülni az ember, meg erre is van sok példa, hogy data scientistnek egyből, tehát ez nincs kizárva. Kérdés második fele pedig úgy hangzik, hogy nyelvtudással lehet-e esély egyből külföldre pályázni kezdőként. Szerintem igen érdemes megpróbálni. Ott ugye megint az lesz a kérdés, hogy mennyire tudod áttolni azt, hogy teljesen kezdőként 100% remote-ban dolgozol. Ugye ott vannak ilyen különböző platformok, amik alapból remote-ra hirdetik az állásaikat. Mm, remoteok.io. Régen ez az oldal ment, most nem tudom, hogy mennyire trendi. Ez egy ilyen csak remote-os job portál, és akkor itt lehet nézni mindenféle ilyen állásokat. Ö, Biztos van még 1000 ilyen, azóta ezt régen használtam. De hogy érdemes megpróbálni, hát akkor olyanokat, akik nemzetközibe és full remote-ba hire-olnak. Ugye azért junior pozira azt mondtam, hogyha például kifejezetten egy berlini cég, aki nem full remote-ba vesz föl embereket, és nem kifejezetten Magyarországról akar valami miatt embereket felvenni. Tehát egy berlini cég valószínűleg ugyanúgy bejárós lesz, mint egy budapesti cég, csak hát Berlinben nehezebb bejárni Budapestről. Mm, Bejárós alatt amúgy azt értem, hogy heti 1-2-3 nap, aztán tényleg cége válogatja, lehet, hogy ki tudod alkudni, hogy havonta egyszer kelljen Berlinbe menned,
Bár én még mindig azt mondom, hogy érdemes egyébként, ha csak valaki nem ilyen nagyon profi remote-os, és nagyon jól tudja kezelni a remote-ban akár egy ilyen mentor-mentorált kapcsolatot, akkor érdemes azért az első lehetőséget valamilyen félig bejárósra, tehát egy hibrid munkára megpályázni. De, de mondom azért külföldre igen, tehát hogy külföldre meg lehet próbálni remote pozit megcsípni. Fizetések junior pozi esetében hol mozognak, ha lehet így általánosan meghatározni, és mondjuk 3 év munkatapasztalatot követően hova lehet jutni Magyarországon. Ez a datajobs.hu-n érdemes megnézni azt az elemzést, amit mutattam. Fölmentek, most nincs itt a kis ujjamban, hogy mik a számok, és itt van ez a Data Salary Survey, ez a 2023-as van, a 24-es úgy láttam, az most nyitották meg, tehát az valószínűleg év végére várható, hogy annak lesz eredménye, és akkor itt van egy PDF-ben ők összegyűjtötték a kis kimutatásaikat, ez egy tök jó. Mm. Ja, igen, itt van. Egy tök jó kis anyag. Így szépen végigpörgetitek, megkeresitek a megfelelő fizut, amit kerestek, és megnézitek, hogy mennyi az annyi. Van másfajta is, tehát hogy érdemes átlagot vonni, illetve külföldre lehet úgy arányosítani, hogy fölmentek a Numbeo-ra, numbeo.com, és bár nem lesz 100%-os a precizitása, ez a numbeo.com, ez egy olyan oldal, ami kiírja a cost of living, tehát hogy mennyibe kerül lakni egy városban, és akkor a budapesti, itt az alján vannak az átlagfizetések, ezt kell arányosítani az adott data science fizetéssel, abból kijön egy arányszám, és akkor azt összevetni, hogy San Franciscóban, mondjuk ha valaki oda akar költözni, akkor mennyi ez ott ez az átlagos fizetés, arra föl arányosítani, tehát ott 7726 dollár, ott arra fel kell arányosítani az itthoni fizetést az átlagbérhez képest, és akkor nagyjából így meg lehet tippelni, hogy mennyi a data scientist fizetése akármelyik városban. Nem lesz hibátlan, tehát érdemes ilyen helyi datajobs.hu oldalakat keresni, de azért nagyjából jó lesz. Legalábbis jobb, mint a semmi. De a datajobs.hu-s felmérés az Magyarországra az teljesen jó. Külföldi karrierhez mennyire elégséges a Junior Data Scientist Akadémia? Milyen tippjeid lennének, ha valaki Sales Analyst tapasztalattal váltana? Sales Analyst többen is voltak az előző években, ott kb. Ugyanaz, mint az üzleti elemzőre, hogy szerintem az mind CV-ben, már ugye benne van az analyst szó, tehát nagyon jól el tudod adni magadat. Másrészt meg én azt láttam, hogy a sales analisztok nagyon ügyesen meg könnyen tanulnak bele. Külföldi karrierhez teljesen elégséges a Junior Data Scientist Akadémia. A második fele egyébként nemzetközi tananyag, tehát ez nemzetköziben is szoktam tartani a második képzést. A képzésnek a második felét, az a The Junior Data Scientist First Month néven fut. Az akadémiát azért nem csináltam meg egyedül nemzetköziben, mert azok a részek, amiket nem csináltam meg nemzetközire, azok már azért le voltak fedve mások által, és nem akartam bemenni egy olyan nemzetközi versenybe, de maga az anyagnak a minősége teljesen nemzetközi színvonal. Mm, Mondom ezt szerénytelenül, de tényleg így gondolom meg. Szerintem akik voltak a kurzuson, azok is így gondolják. Matematika melyik területe, ami fontosabb? Statisztika és diszkrét matek? Ugye erről is volt szó. Mm, Bocsánat, itt a végére kezd elmenni a hangom. Tehát, hogy erről volt szó, leíró statisztika, függvények, valószínűségszámítás, machine learning, diszkrét matek, hát persze az is, tehát igen. De hogy itt talán a fontosabb az, hogy milyen szint, és akkor ez a bizonyos ilyen egyetem első szint, vagy ugye igazából ami ebben a könyvben benne van, amit mutattam. Portfóliót milyen platformon érdemes építeni, saját weboldal, GitHub, stb. Elsősorban én GitHubra
javaslom feltenni, ugye, tehát a publikálásról van szó, mert most akárki akármit mond, szerintem tök hiteles, hogyha az embernek GitHubon van fönt a kódja, meg a prezentációja. Sokan mondják, hogy a GitHubot nem szabad portfólió oldalnak használni, de ez nem igaz. Tehát, hogy a GitHub az egy teljesen jó portfólió oldal, igazából mindenki annak használja. Persze, tehát alapvetően egy ilyen kódmegosztó oldal, tehát ahol tudnak az emberek közösen dolgozni, de azért nagyon sokan arra használják, hogy megosztják a kódjukat munka szerzési célból, tehát hogy oda föltöltik portfólióként, és működik is. Úgyhogy mindenképpen GitHub. Ha van lehetőséged, vagy tehát van saját weboldalad, nyilván tök jó, ha oda is írsz egy blogposztot, egy cikket, vagy egy akármit, amivel elmagyarázod, hogy miről szól a projekt, de én azt mondanám, hogy a GitHub a prioritás, és akkor a saját weboldal meg egy másodlagos. Következő kérdés. Ha valaki szeretne újra kezdeni a következő csoporttal, az írjon külön neked, vagy csak simán jelentkezzen? Nem, írjon egy e-mailt, hogy a jelentkezés is nagyjából az, írjon egy e-mailt nekem, ha voltál a tavalyi csoportban, és akkor hozzáadlak majd a következőhöz. Mik a tapasztalatok? Data analyst állás bármilyen szempontból inkább előny vagy hátrány? Mi a korreláció itt? Szerintem ezt is úgy nagyjából lefettem, tehát hogyha voltál már data analyst, abból sokkal könnyebb data scientist-té átpozícionálódni, tehát ez egy tök jó tapasztalat. Be lehet írni 1-2-3 év tapasztalat. Tehát amennyi data analystnál voltál, az egy releváns tapasztalat data scientist pozira is. Érdemes egy CV-ben bekamúzni 1-2 év tapasztalatot, ha junior tudásunk megvan, például az akadémia és a hobbi projektek révén, vagy úgy is kiderül. Hát nézd, erre mindenki mást mond. Én alapvetően így nem érezném jól magamat, meg hát kinek mi fér bele. Szerintem necces azért így direktbe 1-2 év tapasztalatot mondani, mert most ha rákérdeznek, hogy ez pontosan mi ez a hobbi projekt, és elkezded mondani, akkor azért kiderül. Nyilván, tehát itt inkább arról van szó, bár erről a Gellért beszél nagyon szépen a saját anyagában, hogy ugye, mivel alapból mindenki egy kicsit szebbnek mutatja magát a CV-jében, ezért a HR-esek alapból diszkontálják, amit ott látnak. Tehát, hogy azért emiatt így érdemes mindenkinek szebbnek mutatni magát a CV-jében, mint ami van. Direktbe bekamúzni 1-2 év tapasztalatot szerintem az necces, de mondjuk úgy megmutatni ezeket a projekteket, hogy kiemelni, hogy ezt a projektet csináltam, tehát azt írod, hogy projekt, és akkor az nem a munkatapasztalatok alatt van, hanem a projektek alatt. Ezt a projektet csináltam 2023-ban, egy mondatot írsz róla, akkor ott nem kamusztál, mert tényleg 2023-ban csináltad. Az első ránézésre egyébként nyilván az lesz az lesz a színezete, hogy ez egy hangsúlyos dolog, egyébként lehet, hogy tényleg az is. Szóval inkább én arra mennék, hogy a meglevő dolgokat kamuzás nélkül úgy a maximumot hozzuk ki belőle. Tehát nyilván, hogyha az embernek volt mondjuk itt akkor a sales analyst-es melóra visszautalnék, amit valaki bedobott itt, akkor nyilván ott a leírásban olyan dolgokat kell kiemelni, hogy hogy sales analysztként milyen elemzéseket csináltál. Hogyha dolgoztál SQL-lel, akár csak egy hónapot, vagy egy projektet, akkor azért ezt a projektet ott a részletekbe bele kell írni, hogy SQL-ben megvalósítottam ezt meg ezt a projektet, és ez ennyi meg ennyi előnnyel járt a cég számára. Úgyhogy hát kamuzni inkább ne, de tupírozni igen, de egyébként mindenkire rábízom, tehát azért tehát a realitás az, hogy sokan kamuznak a CV-ben, és nem bukik le mindenki. Szóval ezt mindenkire rábízom. Én elég aktívan nézem a data scientist munka lehetőségeket, de csak Budapesten látok, Debrecenben például nem nagyon, sőt nagyon nem, vidékbank, vagy csak data analyszteket keresnek. Szerintem egyrészt érdemes data analysztre bemenni, ugye abból, ahogy mondtam, át lehet pozícionálni data scientist-té, hogyha tudsz bizonyítani cégen belül. A másik meg az, hogy tényleg azért Magyarország elég Budapest központú, ilyen munka szempontból,
aki ott ki tud alkudni egy ilyen egy-két napos bejárós dolgot, és mondjuk azért közelebb lakik, mint Debrecen Budapesthez, annak az működhet, vagy akár csak egy egynapos, de tehát, hogy elég nagy előny, versenyelőny, hogyha az ember Budapesten vagy környékén lakik. Ez sajnos így van. Debrecenben egyébként pont vannak adatos cégek, meg Szegeden, de mondjuk vannak olyan városok, ahol meg nincsen, meg hát nyilván ezek a cégek sem feltétlenül folyamatosan keresnek, úgyhogy tehát igen, ez tény és való, vidéken nehezebb álláshoz jutni, de egyébként ö, voltak résztvevők Miskolcról, környékbeli nagygyárban helyezkedtek el datásként, de talán ők is analisztként kezdték inkább, meg mindenféle városból. Úgyhogy, de igen, röviden, tömören Budapest heavy azért a data science piac Magyarországon. Külföldi álláspiacról honnan érdemes informálódni? Van-e esetleg ehhez ötleted? Öm, hűha, volt egy jó weboldal, de annak hirtelen nem jut eszembe a neve. Mondok egy másikat, a glassdoor.com, ott, hát ez főleg Amerika, mm, glassdoor.com, itt fizetési körkép, álláskiírások, cégekről leírások, tehát ez a Glassdoor, ez nagyon jó, de ez csak Amerikára, és van egy kifejezetten nemzetközi oldal is, de sajnos nem jut eszembe a neve. Ah, ha beugrik, akkor mondani fogom. Bocsánat. Csak kacsintgatok ebbe az irányba. Lehető legrövidebben tudnál erre reflektálni? Data Engineer plusz Data Analyst egyenlő Data Scientist kérdőjel. Tehát a lehető legrövidebben, akkor erre úgy tudnék válaszolni, hogy nem. És akkor eleget tettem így a kérdés vagy a kérésnek. Nem. Tehát, hogy nem. A Data Engineer az egy teljesen technikai meló, ő lényegében az adatgyűjtés, adatelőkészítés, tárolás, hogyan tudja majd a data analyst meg a data scientist elérni az adatokat, meg hogyan nem fog összeomlani a rendszer, amikor terabájtokat tárolunk benne. Tehát neki ilyen típusú melói vannak, és nem is feltétlenül Pythonban, meg SQL-ben dolgozik, bár abban is. Data analyst, data engineer, ők meg sokkal inkább az üzleti oldalhoz vannak közel. Tehát vagy mit jót mondtam, data analyst, meg data scientist, azok sokkal inkább az üzleti oldalhoz vannak közel, tehát ők csinálják azokat az elemzéseket, amikre klasszikusan azt mondjuk, hogy az adatból értéket teremtek. A data engineer pedig emögött a technológiát rakja össze. Egyébként a data engineerek jellemzően több vagy magasabb fizut kapnak, bármilyen kimutatást nézünk, mint az analisztok meg a scientistek. Ennek az az oka, hogy ott az egy technikai meló, nagyobb a piacirés, de hogy az ilyen üzleti értéket a data analyst meg a data scientist szedik ki az adathalmazból, tehát ott ők vannak az üzleti oldalon, ő meg inkább a technikai oldalon, és a kettő valahol összeér az adattisztítás környékén, tehát már a data engineer is próbál viszonylag tiszta adatot csinálni, de ez sose sikerül, és akkor a data analystnak meg a data scientistnek még tisztítgatnia kell. Business tudás esetében csak finance az előny, vagy marketing, e-com, logisztika is előny. Ezek mind, amiket, tehát attól függ, milyen domainben mész. Finance az jellemző, meg ott finance-en belül egyre több az ilyen adatos pozi, tehát ott még cégen belül is át lehet pozícionálódni, de egyébként itt is, tehát marketing, e-comban abszolút, tehát főleg az e-commerce-ben ott nagyon megy az adatozás, mert hát ott úgy rögtön látják, hogy elemzés, profit. Tehát ott ők nagyon tudnak profit központúan gondolkozni, és hogyha hozol nekik egy olyan dolgot, ami növeli a konverziót, ott ők rögtön látják a megtérülést. Marketing hasonló, tehát hogy igazából mindenhol, hogyha az adott domainbe mész, akkor nagy előny, hogyha dolgoztál azon a területen, és érted a domaint. A logisztikában, és egyébként ott sokkal inkább, tehát itt bevétel, meg profit maximalizálás, logisztikánál inkább ez az optimalizálás szokott lenni, költségcsökkentés, és nyilván azáltal szintén profit maximalizálás. De akármilyen domainben vagy, az egy tök jó előny, hogyha a saját domainedben leszel data scientist.
Szerinted mennyire kell elmélyülni az ML témákban? Mik a főbb témák, amik jobban előjönnek? Clustering, pont. Ö, Szerintem junior szinten érdemes, hát kb. 3 modellt megismerni. Az egyik az egy sima ilyen regressziós modell, tehát amivel tudunk prediktálni. A másik egy klasszifikációs modell, amivel meg tudjuk mondani, hogy tehát azzal is tudjuk, ki tudjuk találni, hogy így leegyszerűsítsem, hogy egy ismeretlen adatpont az A vagy B, tehát klasszifikálni, csoportokba helyezni tudom a dolgokat. Clustering az meg egy harmadik technika, de hát igen, ahhoz is érdemes hozzányúlni, talán egy kicsit, az meg szintén ilyen csoportokba rendez adatpontokat. Most nem akarok nagyon belemenni az ML-be, tehát ezek között azért a 3 technológia között ez a regresszió, klasszifikáció, klaszterezés, ezek között elég nagy különbségek vannak, de mindegyikből érdemes egy-egy egyszerű modellt elővenni. Ezeket amúgy a kurzusban nézzük is, sőt a kurzusban meg bejön egy neurális háló, csak hogy legyen egy ilyen negyedik dolog is. De hogy nézzünk egy sima ilyen lineáris regressziót, a klasszifikációra egy random forest modellt, a clustering, ott meg a sima K-means clusteringet nézzük, de ezeket bőven elég így az elején megérteni. Amúgy volt nemrég egy Data Science klubos előadás, ahol az egyik legnagyobb, a DM Lab Magyarországi Data Science ügynökség, az egyik Data Science ügynökségnek a vezetője mondta, hogy igazából úgy az esetek jelentős részében, tehát most nem akarok konkrét számot mondani, nagyon sok projektet csinálnak, 8 modellt használnak kb. Összesen, és ezek közül is vannak, amik általában nyerőbbek, mint a másikok, szóval hogy ha megérti az ember, hogy működik egy regresszió, megérti, hogy működik egy klasszifikáció, meg egy klaszterezés, akkor utána már könnyebb mellé tanulni azoknak alternatív algoritmusait. Szóval ott szerintem elég ennyit megtanulni az elején. Én info irányból jövök, ezért az üzleti nincs meg. Python SQL-ben rengeteg tapasztalatom van, nem sikerült DS pozit kapnom. Üzleti részt hogyan bővítsem? Igen, ez az, amit mondtam, hogy kicsit azért, akik kódolni tudnak, de üzleti rész nincsen, az nehezebb. Ott szerintem abszolút a hobbi projektezés lehet a nyerő, tehát találj ki valami üzleti use case-t, vagy hogyha nagyon jó vagy már Pythonban, és a machine learning algoritmusok is megvannak, akkor érdemes egy-két ilyen data science versenybe beleugrani, kaggle.com például, vagy egyébként csak hogy megint saját magunkat promózzam, a Data Clubnak is lesz nem sokára Data Science versenye, és akkor ott találkozol, de most mondom akkor a Kaggle csak, hogy ne saját dolgokat promózgassak. Tehát, hogy itt van egy-kettő régi, meg aktuális verseny, valami pénzdíjas, azért csak hogy az elvárásokat menedzseljem a győzelemre, azért itt elenyésző az esély, főleg itt 700 csapat indul ezen a $60,000 pénzdíjazású versenyen, de akárhogy is, ha ebbe az ember benevez és elkezdi elemezgetni az adatokat, abból elkezd jönni az üzleti tudás is, tehát ezek többnyire valós adathalmazok, meg portfólióba is lehet tenni ezeket a projekteket, ami már úgy hitelesíti azt, hogy te meg fogod tudni oldani az üzleti problémát. Remélem ez így válasz volt a kérdésre, ha nem, akkor kérdezzetek meg. Milyen mély statisztikai tudás szükséges erre? Válaszoltam. Amikor data scientist állásokat nézegettem, akkor láttam, hogy nagyon nagy a spektrum, valahol matematika, gazdinfo, informatikai végzettség kell. Mi ezek között a különbség? Hát kb. Az, hogy milyen kedve volt a HRS-nek. Egy kicsit túlzok, de tehát, hogy alapvetően ezeket így beírják. Nagyon sokszor nem kell ez a végzettség, legalábbis a munka elvégzéséhez biztos, hogy nem, de sokszor a pozíció elnyerésére sem. Én a svéd céghez, amikor jelentkeztem, ugye mondtam, hogy nincs diplomám, egyébként most elmondom még azt is, hogy az építészetet tanultam az egyetemen, legalábbis az volt az alapszakom, aztán ebből nagyon sokat áthallgattam a gazdasági meg az infókarra, de hogy alapból, ugye most én egy építész diplomát tudtam volna beírni akkor is, hogyha
egyáltalán lediplomáztam volna, és ők ugyanezeket a dipiket kérték, hogy legyen BSc Matek, vagy informatika BSc, és nekem egyik se volt, megpályáztam, szóba se jött az, hogy van-e diplomám, vagy miből. Mondták, hogy ja, látom, hogy jártál egyetemre, és mondtam, hogy igen, jártam, és ennyi. Szóval sokkal jobban számít az, hogy az álláskiírásban milyen eszközöket kérnek, hogy mit használj, meg hogy milyen tapasztalatot, ha kérnek tapasztalatot, tehát milyen doméntudást kérnek, és hogy ezeket tud hitelesen igazolni, hogy ezek megvannak neked, meg hogy ezeket tudod használni. Ö, Nyilván egyébként van, ahol tehát kiírása válogatja, de egyébként van, ahol mégiscsak kell diploma. Tehát, hogy olyan is van, de többnyire ez fölösleges, szerintem. Ha valaki már 2025-ben szeretne váltani, akkor önállóan lenne lehetőség elvégezni a Junior Data Scientist Akadémiát. Alapvetően nem. Hát azért írj egy e-mailt, majd nem tudom, még lelevelezzük, de hogy alapvetően én azt szeretem, hogyha együtt megy a csoport, és vezetetten tudunk közösen haladni, mert egy csomó olyan kérdés előjön, amit én ott élőben közösen szeretek megválaszolni, meg ott, hogy mindenki tanuljon egymás kérdéseiből, meg az egésznek van egy olyan elég jó hangulata, hogy együtt megy a csoport, meg őszintén nekem is ott januártól májusig, amíg tart az akadémia, addig 100%-os fókuszom van az akadémián, azért nem hirdetünk őszi csoportot, mert ilyenkor mással szoktunk foglalkozni én is, meg a mentorok is, úgyhogy nem tudnánk olyan színvonalon segíteni, mint ahogy azt szeretjük, de ettől függetlenül azért írj egy e-mailt, és majd megbeszéljük a pontos részleteket, vagy a pontos use case-t, hogy mire gondolsz, és akkor kitaláljuk. Pythont hol lehet a legeredményesebben tanulni? Gondolom arra gondolsz, hogy a Junior Data Scientist Akadémián kívül. Hát egyébként azon kívül nagyon sok helyen vannak tök jó YouTube tutoriálok, itt a SendDex-nek a csatornáját javaslom. Nagyon jó anyagokat szokott feltenni. Nekem is a blogomon egyébként van a data36.com-on egy csomó ingyenes cikk. Mm, Datacampre is, amit mondtam, érdemes felnézni, és ott, hogyha még teljesen nullán vagy Pythonnal, akkor ott elkezdeni, és megnézni, hogy egyáltalán tetszik-e a nyelv. Szóval sok helyen lehet. Békés Gábor adatelemzés könyvét ajánlanád? Köszönöm. Megvettem a könyvet, de megmondom őszintén, nem olvastam még el, belelapoztam, az alapján elég jónak tűnik, úgyhogy alapvetően ajánlanám, de azért nem tudom melegen ajánlani, mert én nem olvastam el, csak belelapoztam. De hogy tényleg, tehát így színvonalas anyagnak tűnik, meg van benne egy olyan fajta igényesség, ami már az első 10 oldalból látszik, hogy tényleg ilyen nagyon alaposan, részletekbe menően próbálják elmagyarázni a dolgokat, ami szerintem egy nagyon nagy erény egy ilyen témájú könyvnél. Data governance irányból mennyire jellemző a váltás, folyamatokra elég jól rálátni onnan, mire érdemes rágyúrni. Na, ilyen váltást még pont nem láttam, vagy csak nagyon régen, vagy nem emlékszem rá, valami rémlik, hogy valaki ilyen háttérrel jött, de hát ez megválaszolja, hogy egyébként a kurzusban nem jellemző, hogy ilyen irányból jönnek az emberek. Ettől függetlenül tehát szerintem jó lehet, tehát a data benne van, az már CV szempontból jó, meg itt tényleg itt a folyamatszintű megértése a dolgoknak az valószínűleg nagyon erős, tehát az adatos gondolkodás. Ö, Hát nyilván itt akkor a kódolásra, meg a statisztikai, meg maga az elemzési módszertanokra érdemes rámenni, tehát minden más, amit itt nem láttál a folyamatokból, de CV szempontjából ez biztos, hogy erős, hogyha ilyen irányból jön az ember. Infós irányból egy cégnél Data Governance Framework-kel foglalkozok, az üzleti részt mennyire meríti ki? Nagyjából kimeríti. Tehát ez gondolom az előző kérdéshez tartozik. Nyilván, tehát vannak ilyen részek, amiket mellé lehet tenni, de az biztos vagyok benne, hogy egy üzleti interjún te jobban teljesítenél, mint mondjuk az embereknek egy jelentős része. Úgyhogy szerintem egy ilyen háttérrel az biztos
Tehát amit írtál, hogy ilyen folyamatokat, aki lát, az azért látja a lényeget üzleti szempontból. Na, és elfogytak a kérdések. 79-en, bocsánat, még itt vagytok a streamben. Ennek nagyon örülök. Viszont, hát így szolid 2 óra után véget ért ez a mai alkalom. A felvétel fent lesz, majd még meg kell vágnom egy kicsit, az ilyen köhögéseket kivágom belőle, meg a fölösleges részeket, és visszanézhető lesz. Nem feltétlenül sokáig, tehát szerintem kb. Ilyen 1-2 hétig hagyom fönt, mert majd még ezt az előadást előadom még egyszer. Ez most csak a gyakorlás volt. Remélem, hogy mindenkinek tetszett, és hogy hasznos infók voltak benne. Összességében én itt, amiket felírtam magamnak, azt mind elmondtam, meg nagyon jó kérdéseket is tettetek föl, úgyhogy amit véletlenül kifelejtettem, arra mind rákérdeztetek. Úgyhogy tényleg mindenkinek nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, néztetek, kérdeztetek, jöttetek, bárkinek bármi kérdése van, küldje e-mailben, amúgy pedig akkor az akadémián ugye elindultak a felvételik, mindenkitől várom nagy szeretettel továbbra is a felvételi feladatoknak a beküldését, és aki rajta van ott, aki nincs, az iratkozzon fel a listára, és automatikusan kapja a felvételi feladatot. Aki rajta van a listán, annak pedig majd fogom küldözgetni folyamatosan az információ morzsákat, hogy hogy áll a felvételi, küldök majd anyagokat, amikkel lehet készülni, úgyhogy nagyon jó lesz minden. Köszi szépen még egyszer, hogy itt voltatok, és akkor hamarosan jelentkezem, ha bármi kérdés van, akkor pedig kérdezzetek. Köszi, sziasztok!